speak the glories of the Supreme Personality of Godhead is mentioned throughout the scriptures is the essence of the mood of a devotee of the Lord. Az istenségek felső személyiségek dicsőségéről beszélni a szentírások szerint a legfontosabb dolog. Well, you might say, without using the word in a literal form, higher than that is to glorify the pure devotee of the Lord who has given his life to spread the glories of the Lord. Ennél magasabb rendű az Úr baktáján dicsőíteni, aki az életét az Úr szolgálatának szentelte. But higher than that is to speak the glories, the activities of the pure devotee of the Lord who has given his life to spread the glories of the Lord to the conditioned souls. Tehát ennél magasabb rendű az Úr baktájának a dicsőítése, aki az életét annak szentelte, hogy dicsőítse az Urat és másokat megismertesse. Along with the process of how to worship the Supreme Lord. Megtanítja azt, hogy hogyan kell imádni a legfelsőbb Urat. I just want to read one verse that always attracts my mind. Szeretnék felolvasni egy verset, ami mindig nagyon vonzza az elmém. But I can't understand it, but I can read it. And this verse is in the 8th canto, chapter 7. Ez a vers a 8. ének 7. fejezetében van. It's in glorification of Lord Shiva. Az Úr Shiva dicsőít itt. But it's a general principle of glorification to great souls. És a nagy lelkek dicsőítésének. It's verse number 44. Ez a 44. vers. 44. vers. Sorry, I'll read the Sanskrit. Tapate loka tapane sarva prayasa janaha paramaradhanam tadi purushasya kilat manaha. Translation. It is said that great personalities almost always accept voluntary suffering because of the suffering of people in general. This is considered the highest method of worshiping the Supreme Personality of Godhead, who is present in everyone's heart. Azt mondják, hogy a nagy személyiségek amiatt, hogy az emberek szenvednek, szinte mindig önként vállalják a szenvedést. Úgy tartják, ez a mindenki szívében jelenlévő Istenség legfelsőbb személyisége imádatának legmagasabb rendű formája. As we read about and hear about Srila Prabhupada's life, we understand this verse as a personification of his mood of devotion. Hogyha olvasunk Srila Prabhupád életéről és cselekedeteiről, akkor láthatjuk, hogy ő ennek a versnek a megszemélyesülése. Prabhupada himself, although he didn't talk about it all the time, but he mentions, he said, I had to walk through fire to spread this movement. Habár nem mindig beszélt erről Prabhupád, de többször említette, hogy tüzön kellett járnom ahhoz, hogy terjesszem ezt a mozgalmat. I didn't look left, I didn't look right, I looked straight ahead. Nem néztem balra, nem néztem jobbra, csak előre néztem. Aside with all of the knowledge that Srila Prabhupada has given us, plus the means of pure devotional service, how he underwent so much difficulty to spread this movement. Miközben Srila Prabhupada átadta nekünk azt a tudást és azt a módszert, amivel az odaadó szolgálatot gyakorolhatjuk, mennyi nehézséget vállalt azért, hogy terjessze ezt a Krishna tudatos mozgalmat. You might say any 100 men would have turned around easily, having undergo even some of the difficulties that Srila Prabhupada had to undergo. Nagyon sokan meghátráltak volna még ennek a nehézségnek egy kis részétől is, hogyha ezt vállalniuk kellett volna, amit Srila Prabhupada vállal. Of course, we know on his trip over the Atlantic, he has to undergo 2 heart attacks. Tudjuk, hogy ahogy átszelte az óceán, 2 szívinfarktust kapott. All alone. Egyedül volt. On the cargo ship. Egy teherszállító hajón. Actually, John Mastami came during that time when Prabhupada was crossing. És igazából akkor volt John Mastami, miközben Prabhupada utazott a hajón. Prabhupada simply read Chaitanya Charitamrita. És csak olvasta a Chaitanya Charitamritát. He said, I was all alone.
És mondta, hogy egyedül voltam. But after coming and enduring that, tumultuous ride on the Jaladuta, he landed in America. Ahogy elviselte ezt a megpróbáltatásokkal teli utazást, megérkezett. He also said, when I got off the boat, I didn't know whether to go right or left. És azt is mondta, hogy amikor megérkezett, akkor nem tudtam, hogy jobbra menjek, vagy balra. But he had faith. De hite volt. Full faith. Teljes hite. In Krishna. Krishnában. And in the instructions of his spiritual master. És a lelki tanítómestere utasításaiban. And finally, of course, he was able to establish something in New York City. És végül persze el tudott kezdeni valamit New York városában. Prabhupada said, I came to find first class men, to train them in the science of Bhakti. Prabhupada azt mondta, hogy azért jöttem, hogy első osztályú embereket találjak, és a Bhakti tudományára tanítsam őket. I found no first class. Nem találtam első osztályúakat. No second class. Nem találtam másodosztályúakat. Only third and fourth class. Csak harmad és negyedosztályúakat. But then he said, there was one first class. És akkor mondta, hogy de volt egy első osztály. And he referred to Srila Damodar Goswami. Of course, he was Damodar at the time. Srila Damodar Goswamira utalt, aki akkor még csak Damodar volt. But Prabhupada had to work with and try to educate people who had all bad habits. Prabhupádnak olyan emberekkel kellett dolgoznia, és olyanokat kellett tanítania, akik teli voltak rossz szokásokkal. So many times he had to explain what he was trying to explain. Olyan sokszor kellett elmagyarázni, amit próbált elmagyarázni. But he said, this is the only thing Krishna has sent me, so it must be what I have to do in order to bring such souls. De azt mondta, hogy hát Krishna ezeket az embereket küldte, úgyhogy biztos ezekkel az emberekkel van dolgom, hogy nekik kell beszélnem. His typewriter was stolen. His tape recorder was stolen. Ellopták az írógépét, a magnóját. He was chased by a drug-crazy hippie. Egy részeg, őrült hippi kergette. Who wanted to do harm to Prabhupada. Aki bántani akarta Prabhupádot. So many difficulties. Annyi nehézsége volt. Matajik, akik az ajtóba ülnek, légy szíves, jöjjetek be, annyi haj van ottan, és akkor Amara, te is gyere be, és itt van sok hely. Gentlemen over here, ladies, come in, there's plenty. Oh, it's okay, you're all right, it's just that the one's in the door. Everyone, when you sit in the doorway, you're going to end up having a lot of stomach problems later on in life. Hogyha az ajtóba ültök, akkor has problémátok lesz az életbe. Gyere be. Come in. Thank you. Now we've got lots of room over there. Go ahead, Marsh, sorry. No, it's necessary. Thank you. And Srila Prabhupada, in his beginning efforts to make Krishna consciousness or to train such, what we say, people that were, Prabhupada said, like wild horses. Srila Prabhupádnak eleinte olyan embereket kellett képeznie, akiket úgy hívott, mint vadlovak. You might say he became a little bit overwhelmed at times. Mondhatjuk, hogy néha ez egy kicsit megterhelte. Not disappointed, but just concerned. Nem pont csalódott volt, de úgy aggasztó volt némileg. He used to go down to the docks where the boats were coming in, the same place. Volt, hogy lement a kikötőbe, ahova érkeztek a hajók. And he would talk to the clerk who was in charge. És beszélt ott az irodai adminisztrátorral, aki ott felelős volt. And he would ask the schedule of the boats that were going back to India. És érdeklődött, hogy mikor indulnak vissza a hajók. And then he would leave. Then he would come back again, maybe another day, and ask again. És aztán elment, aztán egy másik nap megint visszajött, megint megkérdezte. Man would say, same man would say, you're coming, you're asking when the boats are leaving, but you're not taking. És
Akkor az ember mondta neki, hogy hát jössz és érdeklődsz, hogy mikor mennek ezek a hajók, de nem szállsz fel rájuk. Prabhupada just remained silent. Prabhupád csak hallgatott. Because he knew he had a mission. Mert tudta, hogy van egy missziója. But he never gave up despite what we apparently called obstacles, reverses, and impossible difficulties. De sosem adta fel annak ellenére, hogy nagyon sok akadály volt és lehetetlen nehézség. Before he came, Sumati Maharaji, who gave him the ticket to cross on the Jaladuta, she told him, I'm not going to give you the ticket because if you go, you'll die. Sumati Maharaji, aki ugye a jegyéről gondoskodott, mielőtt adatta volna ki a jegyét, azt mondta, hogy nem adok neked jegyet, mert ha elmész, meg fogsz halni. She said, it's cold. Hideg van. What will you eat? Mit fogsz enni? Where will you live? Hol fogsz lakni? She said, I'm not giving you the ticket. Nem adok neked jegyet. Prabhupada sat on her doorstep for 3 days. Prabhupád mondta, ez 3 napig tartott. Not moving until she actually acquiesced and gave him the ticket. Addig kérlelte, amíg végül nem adott neki egy jegyet. But she was reluctant. De vonakodott. Just to illustrate Srila Prabhupada, what he went through. And of course, this was just the beginning. Csak hogy illusztráljam, hogy mennyi mindenem ment keresztül Prabhupád, és persze ezek csak a kezdetek voltak. And he would always tell us, try to cooperate together. Mindig mondta nekünk, hogy próbáljatok meg együttműködni. That was one of our biggest problems. Ez volt Prabhupád egyik legnagyobb problémája. Americans have big egos. Az amerikaiaknak nagy egója van. And Prabhupada also says, because you have big egos, do something big for Krishna. Prabhupád azt is szoktam mondani, hogy mivel nagy egótok van, csináljatok valami nagy dolgot Krishnának. Sometimes those egos clash. Néha ezek az egók ütköznek. Vying for position. Pozíciót akar. Vying for whatever they're vying for in terms of how to get some mercy in Krishna consciousness by using your, intelligence rather than your devotion. És valaki kegyet akar mondjuk a Krishna tudatban, és ehhez az intelligenciáját használja az odaadása helyett. And Prabhupada had to work with persons who found it hard to cooperate. Prabhupádnak olyan emberekkel kellene dolgozni, akiknek nehezére esett az Because együttműködés. Prabhupada was there, Mivel Prabhupád ott volt, and Prabhupada had gained the trust and even the love of his followers. és elnyerte a követői bizalmát és szeretetét is. So some sacrifice was made just to please Srila Prabhupada. És ezért áldozatot hoztak, hogy elégedetté tegyék Srila Prabhupádot. And because of that, Prabhupada was able to use those devotees to spread Krishna consciousness, which was pretty much impossible. És így Srila Prabhupád használni tudta ezeket a baktákat a Krishna tudat terjesztésére, ami igazából lehetetlen volt. Prabhupada was even apologetic about his disciples. Prabhupád néha még ilyen bocsánatot is kért a tanítványai miatt. When he took us to India, Mikor Indiába vitt bennünket, we didn't know so much about proper behavior, culture, etiquette, nem tudtunk sokat a megfelelő viselkedésről, kultúráról, etiketről, especially cleanliness. főleg tisztaságról. And Prabhupada felt that he had to explain sometimes. He would say, somehow they're trying to become devotees, although their habits are not up to standard. És néha így magyarázkodnia kellett, hogy hát nem tudják még ezeket a sztenderdeket feltétlenül követni, de próbálkoznak. So along with writing books, of course, És persze mindig írta a könyveket, and preaching wherever he could get an opportunity to preach, minden lehetőséget megragadott, hogy prédikáljon, he had to manage us, és kellett velünk which dolgozni. was really a bigger concern. You might say not a problem, but something that Prabhupada had to dedicate a lot of time to. És ez egy olyan dolog volt, aminek Prabhupádnak nagyon sok időt kellett szentelnie. Govinda Swarup had gotten hold of all of the letters that Prabhupada received from his devotees. We hear the letters that Srila Prabhupada wrote to his devotees in response, but nobody really saw those letters. Govinda Swarup megkapta azokat a leveleket, amiket a tanítványok írtak Srila Prabhupádnak. Ismerjük azokat a leveleket, amiket Srila Prabhupád írt a követőinek, de ezekről a levelekről nem tudtunk. And he was explaining, I happened to be there, he said,
every letter was this problem, that problem, this difficulty. So many things that they needed Prabhupada to help them with. Just sometimes just basic principles of how to work together with other devotees. Ott voltam, amikor beszélt erről, hogy gyakorlatilag minden egyes levél valamilyen problémáról írt, erről a problémáról, arról a problémáról, és sokan kérdezgettek erről, hogy hogyan tudnak egyáltalán együttműködni más baktákkal. So Prabhupada, I mean, what can we say about Prabhupada? He's a Vaikuntha man. Mit mondhatnánk Prabhupádról, ő egy Vaikuntha ember. I'll tell one story. Elmondok egy történetet. I heard this from Bhavananda Prabhu, who was with Srila Prabhupada. Aki Srila Prabhupada volt. And he was taking care of Srila Prabhupada. He was like Prabhupada's bodyguard, but this time he was also massaging Prabhupada. Ő gondoskodott Srila Prabhupádról, Prabhupada testőre volt gyakorlatilag, és ez alkalommal masszírozta Prabhupádot. And it was quiet. Csend volt. Usually when you were with Prabhupada, he was always speaking about Krishna or about some plans to spread Krishna consciousness. This was Prabhupada's focus, constantly thinking how to spread Krishna consciousness, how to make us understand more about Krishna. Amikor valaki Srila Prabhupáddal volt, akkor mindig vagy Krishnáról beszélt, vagy arról, hogy hogyan lehetne terjeszteni a Krishna tudatot. Mindig ezen volt a fókusz, erre volt elmenő. But this time Prabhupada was unusually quiet. De ez alkalommal Prabhupád nagyon csendes volt. And szokatlan. Bhavananda was giving him a massage. Bhavananda masszírozta. He spoke this. I was there when he said this. Ő beszélt erről, ott voltam, amikor ezt mondta. It was a gathering in Bhakti Swami's room about 15 years ago of all Prabhupada disciples who were there in Mayapur. And Bhavananda spoke this. Bhakti Swaminak a szobájában voltunk, ez körülbelül 15 évvel ezelőtt volt Mayapurban, és ott volt a Prabhupada tanítványa, és Bhavananda Prabhu beszélt. And Prabhupada broke this silence in somewhat of a mystical way. És egy ilyen misztikus módon törte meg ezt a csendet. He said, azt mondta, I was with Krishna in the spiritual world. Krishnával voltam a lelki világban. And Krishna told me, go to material world. És Krishna azt mondta nekem, hogy menj el az anyagi világba és prédikálj. And I said to Krishna, material world, horrible place. És én megmondtam Krishnának, hogy az anyagi világ az egy szörnyű hely, egy szörnyű hely. But Krishna said to me, no, you go, you write some books, and I'll protect you. És Krishna azt mondta nekem, hogy nem, menjél, írjál néhány könyvet, és én majd megvédelek. Think about that one. Prabhupada's mind was not what we say, like, his mind was completely in transcendence. Prabhupádnak az elméje teljesen transzcendentális volt. Just to give you an ordinary example, even this was spoken by Prabhupada, how strong Srila Prabhupada's mind was, how powerful his memory was. Csak hogy egy közönséges példát mondjak arra, hogy Prabhupádnak milyen erős elméje volt, és milyen erős volt az emlékezete. He said, I was sitting on the lap of my auntie, and she was knitting, of his auntie. A nagynényének az ölében ült. Sometimes we say aunt, but auntie is the way they say it in Hindi. They've got a Hindi in English. And she was knitting. És kötött. And I was 6 months old. 6 hónapos voltam. And I can still remember. És még mindig emlékszem erre. Can any of you remember when you were 6 months old? Valamelyikötök tud emlékezni arra, hogy 6 hónaposok vagytok? 6 years old. Vagy 6 évesek. Think about that one. Gondoljátok el. Srila Prabhupada was a person not of this world. Srila Prabhupada nem evilági ember volt. And he did what we say, what is impossible. És azt tette, ami lehetetlen. In 12, maybe say 12 short years, he spread Krishna consciousness practically everywhere. 12 rövid év alatt a Krishna tudatot gyakorlatilag mindenhova elterjesztette. One thing he said before just a little bit before he left. Volt egy dolog, amit mondott nem sokkal azelőtt, hogy eltávozott. He said, I have set the foundation for Krishna consciousness. Please fill it in now. Mondta, hogy én lefektettem a Krishna tudat alapjait, most kérlek, bővítsétek ezt ki. He said, don't take it down.
ne roncsátok el. He said, even if you can't expand it, at least maintain what I have established. És még ha bővíteni nem is tudjátok, legalább tartsátok fent azt, amit én He would pray to megalapoztam. Krishna, please Krishna, help these devotees, my disciples. Imádkozott Krishnához, hogy kedves Krishna, kérlek, segíts ezeket a baktákat, a tanítványaimat. He loved his disciples just like his own children. Úgy szerette a tanítványait, mint a gyermekeit. One time he said, Egyszer azt mondta, he said, I'm seeing all of you as a representative of my spiritual master. mindannyiótokat úgy látok, mint a lelki tanítómesterek képviselőit. He has asked me to bring Krishna consciousness to the Western world. Megkérte, hogy hozzam el a Krishna tudatot a nyugati világba. And he has sent you to help him, to help me. Titeket pedig küldött, hogy segítsetek engem. So you are all the representatives of my spiritual master. Tehát mindannyian a lelki tanítómesterek képviselői vagytok. In one sense he was saying, you're all my gurus also. Tehát ez gyakorlatilag azt mondta ezzel, hogy ti mindannyian a gurujaim vagytok. So this is Srila Prabhupada. Ez volt Srila Prabhupada. So much we can speak about Srila Prabhupada. Annyi mindent lehet mondani Srila Prabhupada. I'll just end with one little quick story. Egy rövid történettel zárom. Bhakti Bringa Maharaj ki. Bhakti Bringa Govinda Maharaj ki. I'll end with one little story. This was, I keep thinking of stories, but I know the time is short, so everyone has to. But this one is quite nice. Egy rövid történettel fogom zárni, sok mindent lehetne mondani, de tudom, hogy rövid az időnk, úgyhogy ez egy szép történet. There's two things. Két dolog van. Devotees ask, what is your most important instructions to your disciples? Az egyik, mikor fölteszik ezt a kérdést, hogy mi a legfontosabb utasításod a tanítványaid számára. And then he was asked another time, what pleases you the most? És azt is megkérdezték tőle, hogy mi az, ami a leginkább elégedetté tesz. And he answered both of those questions differently. És mindkét kérdésre másképp válaszolt. When he was asked, what was your most important instruction to your disciples, he said, every day chant 16 rounds unbeads without fail. Amikor azt kérdezték, hogy mi a legfontosabb utasításod a tanítványaidnak, akkor az az volt, hogy minden nap dzsapázzatok 16 kört hiánytalanul. In a gathering in Atlanta, Georgia, 1975, February 28th, Prabhupada was there giving a lecture during the Sunday feast to a large group of people, devotees, many of them Sankirtan devotees, and guests also. 1975. február 28-án Atlantában, Georgiában tartott egy leckét Srila Prabhupada egy vasárnapi programon, sok vendég volt. So one Sankirtan devotee És egy szakirtanos bakta asked Prabhupada a question. feltette Prabhupádnak a kérdést. Now it's coming from a Sankirtan devotee who distributes books. Tehát ez egy szakirtanos bakta kérdése volt, aki könyvet osztott. Srila Prabhupada, what pleases you the most? Srila Prabhupada, mit tesz téged a leginkább elégedetté? Consider, he was thinking of the obvious answer Prabhupada would say, distribute my books. Azt gondolta, hogy nyilvánvalóan az lesz Prabhupada válasza, hogy osszátok a könyveimet. Prabhupada didn't say that. Prabhupada nem ezt mondta. Prabhupada said something really intimate. Prabhupada egy nagyon bensőséges He dolgot said, what mondott. pleases the spiritual master the most is if you love Krishna. Azt mondta, hogy a lelki tanítómestert azt teszi a leginkább elégedetté, hogyha szereted He's come to Krishnát. teach us how to practice that process which awakens our natural love for Krishna. That's why he's here. Azért jött, hogy megtanítsa nekünk, hogy hogyan tudjuk felébreszteni a természetes szeretetünket Of course, all of Krishnáért. those who are following in Srila Prabhupada's footsteps, that is their focus, how to awaken that natural love for Krishna. Mert akik Srila Prabhupada lábnyomait követik, nekik ez a természetes fókuszuk, hogy hogyan ébred fel ez a természetes szeretet Krishna Which is the iránt, perfection and only goal of human life. ami az emberi élet tökéletessége és egyetlen So célja. thank you, Srila Prabhupada ki. Jai. Ari, you can speak.
Mikrofon? Ez a mikrofont itt. And can you come in a little further and not sit in the doorway? Come room here. My gentleman could move up. Hogyha te ülsz az ajtóba, Sripati, akkor tudod mindig irányítani embereket. Yeah. Ez nem működik. When I first became a devotee, I have to admit, I didn't really understand how great Srila Prabhupada was. El kell ismernem, hogy amikor bakta lettem, igazából én nem ismertem fel Srila Prabhupada nagyságát. We didn't really get very close to Prabhupada by the time I became a devotee. Nem annyira tudtam a közelébe kerülni, amikor bakta lettem. But we were part of ISKCON and we would do what we were told. We went out. De az ISKCON részei voltunk, csináltuk, amire kértek, kimentünk könyvet osztani. But I could never have imagined how great Prabhupada was. And as I get older, I have more realization of Prabhupada's stature as a great personality. Nem tudtam akkor még, hogy milyen csodálatos Srila Prabhupada, de ahogy megy előre az idő, és ahogy idősödök, egyre jobban látom, hogy mennyire különlegesen nagy személyiség Srila Prabhupada. Recently I went to India and I saw that Prabhupada is completely uplifted and brought in real Vedic culture which had been destroyed. Nemrégiben Indiában voltam, és láttam, hogy Srila Prabhupada mennyire elhozta azt a védikus kultúrát, ami gyakorlatilag tönkretettek, megsemmisítettek. When Srila Prabhupada started ISKCON, amikor Srila Prabhupada elkezdte az ISKCON-t, back in 1966, 1966-ban, so he had actually been struggling a lot in India. igazából sokat kínlódott előtte Indiában. And he couldn't hardly get paper to print Back to Govinda magazine. Még papírt is nehéz volt szereznie ahhoz, hogy a Vissza Istenhez magazint nyomtatni tudja. It was in 1943, I think. Azt hiszem, ez 1943-ban volt, második világháború. And Japanese were bombing India. És a japánok bombázták Indiát. Prabhupád mondta, hogy Kalkutta üres volt. And he couldn't get any paper. És nem tudott papírt szerezni. And there was a famine. És éhínség volt. Because the British were trying to get the Indians to become soldiers. Mert az angolok próbálták az indiaiakat rávenni arra, hogy katonák legyenek. So they were taking the farmers and getting them to fight. A mezőgazdászokat vitték el in the British Army. Az angol hadseregbe. And so immediately, very quickly, the price of rice went up from 8 annas, I think it was, to huge, like 10 times the amount, just overnight. A rizsnek az ára egyik napról a másikra meg 10-szereződött. And Prabhupada was struggling to get paper to print Back to Godhead magazine. És Prabhupádnak nehézség volt papírt szerezni ahhoz, hogy kinyomtattassa a Vissza Istenhez magazint. He said that instead of using the money to buy weapons, azt mondta, hogy ahelyett, hogy fegyvereket vásárolnának, to fight the war, hogy harc véget, they should give me the money to buy the paper to fight the war by printing books. Inkább adják nekem a pénzt, hogy papírt tudjak venni, és hogy a könyvek nyomtatásával harcoljak. So Prabhupada, he often said the temples are bases, and we should go out, and we should distribute books and drop bombs in the lap of Maya. Prabhupád szokta mondani, hogy a templomok a bázisaink, ahonnan kimegyünk könyvet osztani, és bombákat dobunk Mája ölébe. So he was struggling so much, and maybe some of you know the history. He started to
tried to start a temple in Jhansi. Nagyon kínlódott, és aztán biztos ismeritek a történelmet, hogy akkor próbált egy templomot alapítani Jhansiban. He was very excited. There was already a nice building for it. Nagyon izgatott volt, már volt is egy jó épület. And you know, he put a big sign up, League of Devotees, which was kitette ezt a táblát, hogy a Bakták ligája, like the original ISKCON. ami ugye az ISKCON előzménye volt. And anyway, the rug was pulled under from his feet. De aztán kirántották a lába alól a szőnyeget. And he was struggling so much. He had no money. He lost his business, lost money. Nagyon kínlódott, nem volt pénze, az üzlete veszteséges volt. So it was very, very difficult. Nagyon-nagyon nehéz volt. And you know, so Prabhupada, basically Krishna arranged it that he would come to the West. Tehát Krishna végül úgy rendezte, hogy Prabhupada eljöjjön nyugatra. And he wasn't, you know, he didn't really, a lot of things about India he didn't like. És Indiával kapcsolatban sok mindent nem szeretett. He couldn't get any help. Nem tudott segítséget kapni. So he came to America. Így eljött Amerikába. And pretty quickly, after a lot of struggle, he managed to recruit some good people. És sok nehézség után, de elég gyorsan, elég jó emberekkel találkozott. So then, after 3 or 4 years, no, maybe more, 1971, he went to India. És aztán 3-4 év után, igazából több, 1971-ben visszament Indiába. With his disciples, they were all Americans, maybe a couple of British. A tanítványai akkor mind amerikaiak voltak, esetleg néhány angol. There was really only one Indian in the movement at that És time. igazából csak egy indiai volt akkor a mozgalomban. That was Gopal Krishna Maharaj. Gopal Krishna Maharaj. And he had been working for Pepsi Cola. Aki a Pepsi Cola-nak dolgozott. Not Coca-Cola. Nem a Coca-Cola-nak. Anyway, so, you know, these Western devotees came to India. Akkor ezek a nyugati bakták eljöttek Indiába. And they built these temples. És felépítették ezeket a templomokat. Prabhupada didn't have any help from Indians. Prabhupada nem kapott segítséget indiaiaktól. Basically, all the original temple presidents and managers, the people that got the temples built, who bought the sand, and the people that built the temples, az emberek, akik a templomokat építették, including the architect, beleértve az építészt, who purchased the sand, aki megvette a homokot, they were all British or American. ők mind angolok vagy amerikaiak voltak. And so Prabhupada, you know, he worked with who he had. Tehát Prabhupada azokkal dolgozott, akik voltak. And he performed a miracle. És csodát tett. Because if you go to India now, ha most elmész Indiába, you see how many qualified Indian people are devotees. Látjátok, hogy milyen sok képesített indiai bakta van. And there are so many temples there. Olyan sok templom van. So Srila Prabhupada, he really re-established Vedic culture in India. Srila Prabhupada újra megalapozta a védikus kultúrát Indiában. In maybe 1974, 75, the Indian government, well, they thought a lot of ISKCON people were CIA agents. 74-ben vagy 75-ben az indiai kormány azt gondolta, hogy az ISKCON bakták közül sokan CIA ügynökök. And, you know, CIA means I guess you all know, the American Intelligence Agency, the spy agency. Biztos tudjátok, hogy a CIA az egy amerikai kémszolgálat. And Prabhupada, you know, he had a lot of faith in his Western disciples. Prabhupádnak nagyon nagy hite volt a tanítványaiban. But now we see that, well, when I went to India recently, I went to so many beautiful temples. Most nemrég, amikor Indiában voltam, olyan sok gyönyörű templomban jártam. There's one I went to in Rohini. Rohini is a suburb of Delhi. Rohini egy környék Delhiben. Just amazing, huge temple. És ott is volt egy nagyon gyönyörű templom.
I mean, this is my favorite temple, but that one's 10 times bigger, made of stone. 10-szer ekkora, csak kőből van. And then I went to another temple in North Mumbai. They just opened, Kaga. Észak-Mumbaiban is elmentem egy templomban, amit most nyitottak meg. And the Prime Minister of India, he offered puja to Srila Prabhupada. És India miniszterelnöke púját ajánlott Srila Prabhupádnak. So I believe that Srila Prabhupada will become the most famous personality. Hiszem, hogy Srila Prabhupada leghíresebb személyé fog válni. Because if you look at the other greatest, most famous people, Mert ha megnézzünk más nagy híres embereket, most famous is Jesus. a leghíresebb az Jézus. And then Isaac Newton. These are the most influential people in the world. És aztán Isaac Newton, ők a leghíresebbek. The Socrates. So, if you compare what they gave to what Prabhupada gave, Ha összevetjük azt, hogy ők mit adtak, és Prabhupád mit adott, if you compare, you know, I mean, we love Christ. Prabhupada said, you know, we worship Christ. Christ is great. ha összevetjük, ugye Prabhupád mondta, hogy mi szeretjük Krisztust, és ugye tiszteljük őt. Compare the knowledge that Prabhupada gave to anybody else. De vessük össze azt a tudást, amit Srila Prabhupád adott, azzal, amit bárki más adott. Socrates' claim to fame is that he taught that you're not your body. Szokratész ugye úgy lett híres, hogy azt tanította, hogy nem ez a test vagy. That's the most basic thing that Prabhupada taught. Ez a legalapvetőbb dolgok azok között, amiket Prabhupád tanított. So, even though, you know, Rupa Goswami, Sanatana Goswami, we worship them as the greatest devotees. És ugye úgy imádjuk Rupa Goswamit, Sanatana Goswamit, mint a legkiválóbb bakták. But because of modern media, de a modern média miatt and the world has shrunk, a világ összement, therefore Prabhupada will become the most famous out of all the devotees. És így Prabhupád lesz a leghíresebb az összes bakta közül. That's what I believe. Ezt hiszem. And he really wanted to change the world. És igazán meg akarta változtatni a világot. But I'll let someone else speak. Átadom a szót valaki másnak. Okay, Maharaj, your turn. Do you want to speak? The offerings we'll do later. I can't hear you. Offerings we do later. When there's offerings, we read offerings then, but if you want to speak now, separate from that. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschachade Zitarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, dear devotees. Hare Krishna, kedves bakták. Happy Srila Prabhupada vyasa-puja. Boldog Srila Prabhupada vyasa-puját. I pray that Srila Prabhupada will bless us all with his causeless mercy today. Imádkozom, hogy Srila Prabhupada az indokolatlan kegyével mindannyiunkat megáldjon ma. That we will become fixed in pure devotional service. Hogy szilárdak legyünk a tiszta odaadó szolgálatban. And
attain love for Krishna. És elérjük a Krishna iránti szeretetet. As Candramauli Maharaj has said, ahogy Candramauli Maharaj mondta, our goal is to love Krishna. A célunk az, hogy szeressük Krishnát. And as I mentioned yesterday, és ahogy tegnap említettem, I have heard that Srila Prabhupada said, hallottam, hogy Srila Prabhupada azt mondta, our business is to become the mad lovers of Krishna. hogy az a dolgunk, hogy őrülten szeressük Krishnát. That will only be possible through the grace of Guru Maharaj and our great acharyas like Srila Prabhupada. Ez csak Guru Maharaj és a nagy ácsárjáink, mint Srila Prabhupada kegyéből lesz lehetséges. I was thinking about the fact that everyone has affection for Srila Prabhupada. Azon a tényen gondolkodtam, hogy mindenkinek van szeretete Srila Prabhupada felé. And it calls to mind that once a devotee mentioned to Prabhupada. És erről eszembe jut valami, amit egy bakta egyszer említett Srila Prabhupádról. Srila Prabhupada, everybody loves you. Srila Prabhupada, téged mindenki szeret. And Srila Prabhupada replied, yes, that's because I love everyone. És Srila Prabhupada azt válaszolta, hogy igen, ez azért van, mert én mindenkit szeretek. So Prabhupada had this wonderful nature. Prabhupádnak csodálatos természete volt. And as our Adikarta prabhu was giving reference to, és ahogy Adikarta prabhu utalt rá, Srila Prabhupada had such special potency. Srila Prabhupádnak nagyon különleges ereje volt. I was just looking at Vedabase because I wanted to clear my mind on a particular point. Néztem a Vedabase-t, mert egy bizonyos kérdéssel kapcsolatban így tisztábbá akartam tenni az elmémet. Because I had lost the proper chronology or chronological sequence. Mert elfelejtettem a megfelelő kronológiai sorrendet. But Sri Chaitanya Mahaprabhu, he had the desire to go to Vrindavan. Sri Chaitanya Mahaprabhunak volt ez a vágya, hogy elmenjen Vrindavanba. And he tried once. Megpróbálta egyszer. And he only made it as far as Ramakeli. És csak Ramakeliig jutott. But then another time he left and he went to Vrindavan. Aztán egy másik alkalommal elment Vrindavanba. And either going or coming back, he met Sri Rupa Goswami in Prayag. És vagy odafelé, vagy visszafelé találkozott Srila Rupa Goswaminával Prayagban. And there he instructed Rupa and he instructed his younger brother Anupam in the science of Krishna consciousness. És ott tanította Rupának és az öccsének, Anupamának a Krishna tudat tudományát. Now there was a very, very learned and a very great Vaishnava named Sri Vallabhacharya. Volt egy nagyon tanult nagy Vaisnava, akit Sri Vallabhacharjának hívtak. And he lived across the river from where Chaitanya Mahaprabhu was staying. És ő a folyó túlpartján lakott ahhoz képest, ahol Chaitanya Mahaprabhu volt. But he heard how merciful Chaitanya Mahaprabhu was in distributing love of God. De hallotta, hogy Chaitanya Mahaprabhu milyen nagylelkűen adja az Isten iránti szeretetet. So naturally he wished to meet Lord Chaitanya. Így természetesen akart találkozni az Úr Chaitanyával. So he went to where Lord Chaitanya was staying. Elment oda, ahol az Úr Chaitanya volt. And he wanted to invite Lord Chaitanya to come to his place. És meg akarta hívni magához Chaitanya Mahaprabhu. Vallabhacharya is very observant. Vallabhacharya nagyon figyelmes volt. And he saw that the two Vaishnavas that were with Chaitanya Mahaprabhu, Sri Rupa and Anupam, they were considered to be
outcast people because they had been engaged in the service of Hussein Shah. És látta, hogy ez a két személy, akiket az Úr Chaitanya tanított, Rupa Goswami és Anupama, ők igazából ilyen kaszton kívülinek számítottak, mert a muszlim kormány szolgálatába álltak. But he observed their chanting of the holy names. De megfigyelte, hogy a szent nevet énekelték. And he saw that even though they were considered to be outcast, when they chanted the holy names, they chanted with ecstatic love. De látta, hogy annak ellenére, hogy kaszton kívülinek minősültek, amikor a szent nevet énekelték, akkor ezt tiszta szeretettel tették. So that made Vallabhacharya more curious and more interested to get to know Chaitanya Mahaprabhu. És ennek köszönhetően Vallabhacharya még kíváncsibb lett, még inkább meg akarta ismerni Chaitanya Mahaprabhut. So they came together Találkoztak, and they sat leültek, and they engaged in Krishna Katha. és Krishna katával foglalkoztak. Because as devotees, when we come together, we're supposed to have Krishna Katha. Mert amikor a bakták összegyűlnek, akkor ez a dolguk, hogy a Krishna katával And foglalkozzanak. Chaitanya Mahaprabhu, acknowledging the exalted Vaishnavism of Vallabhacharya, he started to experience ecstatic emotions. És amikor Chaitanya Mahaprabhu látta Vallabhacharya Vaishnava mi voltának a csodálatosságát, akkor extatikus szimptomákat kezdett tapasztalni. But sitting with Vallabhacharya, who was elder, Lord Chaitanya became shy. De ahogy Vallabhacharjával ült, aki nála idősebb volt, az Úr Chaitanya szégyenlős volt. And so he began to conceal his symptoms. És kezdte elrejteni a szimptomáit. But Vallabhacharya persisted. De Vallabhacharya kitartott. And he told Chaitanya Mahaprabhu, És azt mondta Chaitanya Mahaprabhunak, he said, these people who are with you, they have ecstatic love. hogy ezeknek az embereknek, akik veled vannak, birtokában van az extatikus szeretet. And they have received that ecstatic love from you. És ezt az extatikus szeretetet tőled kapták. And then Vallabhacharya further developed his thoughts. És aztán Vallabhacharya így tovább vitte ezt a gondolatmenetet. He said, a person can only have love, a person can only receive love from a person who has love. És azt mondta, hogy valaki csak egy olyan személytől tud szeretetet kapni, aki rendelkezik szeretettel. And especially if a person has love for Krishna, És főleg, hogyha valaki rendelkezik a Krishna iránti that szeretettel, person must have the potency of Krishna's love within him. abban a személyben jelen kell, hogy legyen a Krishna iránti szeretet potenciája. So then Vallabhacharya, he recited that famous verse. És akkor Vallabhacharya elmondta ezt a híres verset. Kali Kalera Nam Dharma Krishna Nam Sankirtan Krishna Shakti Binana He Tara Pravartana. Is that correct? I'm a little shy because I'm in front of Sivarama Swami, my god brothers in Manjari. So Krishna Shakti Binana He Tara Pravartana. If you have the Shakti of Krishna, you can give the Shakti of Krishna. Hogyha valaki rendelkezik a Krishna Shaktival, akkor át tudja adni másnak a Krishna Shaktit. If you have love for Krishna, you can give love for Krishna. Hogyha rendelkezel a Krishna iránti szeretettel, akkor át tudod adni a Krishna iránti So szeretetet. Prabhupada had that love. Prabhupada rendelkezett ezzel a szeretettel. And because he had that love, everybody loved him. És mivel rendelkezett ezzel a szeretettel, mindenki szerette őt. And Srila Prabhupada had a capacity to share love unlimitedly. És Srila Prabhupádnak volt ez a kapacitása, hogy határtalanul tudta osztani ezt a szeretetet. And everybody was affected by it. És mindenkire hatással volt. Adikarta Prabhu mentioned that when we came to Krishna consciousness, none of us really understood Prabhupada's position. Adikarta Prabhu említette, hogy amikor mi csatlakoztunk a Krishna tudathoz, gyakorlatilag egyikünk se értette, hogy mi is Prabhupád valódi helyzete. We were all young people. Mindannyian fiatalok voltunk. You know, I was only 20 and maybe others were a few years older. Én csak 20 éves voltam, és egy páran talán idősebbek voltak nálam.
But we came from a very debased culture of sense gratification. De mi egy érzékkielégítést központban tartó kultúrából jöttünk. So therefore, what capacity did we have for understanding, what is a paramahansa, or what is a mahabhagavat, or what is a sannyasi? Mennyire lehetünk képesítettek, hogy milyen kapacitásunk lehetett megérteni azt, hogy mi egy paramahamsa, egy mahabhagavata, vagy egy sannyasi. But rather we just observed this aristocratic gentleman that we heard was a pure devotee of Krishna. Így csak figyeltük ezt az arisztokratikus úriembert, akiről azt hallottuk, hogy rendelkezik a Krishna iránti szeretettel. And despite the fact of his elderly age, és az időskora ellenére, he had this burning mission ott volt neki ez az égető missziója, to give love to everyone. hogy mindenkinek adja a szeretetet. And he had this burning mission to free everyone from the cycle of birth and death. És ez volt a missziója, hogy mindenkit megszabadítson az ismétlődő születés és halál körforgásából. I mean, when I was very young and I first started thinking about this, amikor nagyon fiatal voltam, és először kezdtem ezen gondolkodni, I was thinking, that's so phenomenal. azt gondoltam, hogy ez fenomenális. He wants everybody to become free from birth and death. Azt akarja, hogy mindenki megszabaduljon a születéstől és haláltól. He wants everyone to, leave this world and go to Goloka Vrindavan and love Krishna. Azt akarja, hogy mindenki hagyja maga után ezt a világot, menjen el Goloka Vrindavanba és szeresse Krishnát. That's real compassion. Ez igazi könyörületesség. And that type of compassion and that type of love is what motivated myself and certainly my god brothers as well and my god sisters to take up the service of Srila Prabhupada's lotus feet. És ez a fajta könyörületesség és szeretet motivált engem, és bizonyára más Isten testvéreimet, hogy szolgáljam az ő lótuszlábát. Who was that devotee of Lord Chaitanya who requested Lord Chaitanya to put the sin of all the living beings of the universe upon him? Vasudev Datta Thakur. Vasudev Datta Thakur arra kérte az Úr Chaitanyát, hogy az univerzum összes bűnét ő kapja meg a visszahatást az univerzum összes bűnéért. He was so kind and he was so loving and he was so compassionate. Olyan kedves, szeretetteli és együttérző volt. And with great humility he made an appeal to Chaitanya Mahaprabhu. És nagy alázattal fordult Chaitanya Mahaprabhuhoz. He said, every living being in the universe, take all of their sinfulness and just place it on me and allow me to stay back here and suffer the reactions and take everyone with you. Azt mondta, hogy vedd az univerzum összes élőlényének minden bűnét, add át nekem azt, ők hadd menjenek, és hadd szenvedjek én egyedül itt ezekért. And when Lord Chaitanya heard about that type, heard his feelings of compassion, mikor Chaitanya Mahaprabhu hallott ezekről az együttérző érzésekről, Lord Chaitanya started to cry. Elkezdett sírni. He said, no, that's not necessary. Mondta, hogy nem, ez nem szükséges. He said, if my pure devotee has this desire, certainly Krishna will fulfill that desire. Azt mondta, hogy ha egy tiszta baktámnak ez a vágya, akkor kétségtelen, hogy Krishna ezt teljesíteni So fogja. Srila Prabhupada was really like that. Azt mondta, hogy Srila Prabhupada igazából ilyen volt. Oftentimes, successive generations of devotees, they have a conception of Srila Prabhupada that he was like a very strong and strict person. Későbbi generációknak néha van ez a kép a Srila Prabhupádról, hogy ő egy ilyen nagyon erőteljes és szigorú személy volt. They have a conception of Srila Prabhupada that he was either black or white, but there was no gray in between. Mint hogyha Srila Prabhupádnál minden fekete-fehér lett volna, és nem lett volna szürke közötte. But Prabhupada was always compassionate. De Prabhupád mindig együttérző volt. In every circumstance. Minden körülményben. The biggest of his devotees could come to him and say, Srila Prabhupada, I've fallen flat on my face. A legnagyobb baktái jöhettek hozzá, és mondhatták neki, hogy Srila Prabhupád, arcra estem. And Srila Prabhupada would say, well, yes,
that's incorrect. És akkor Srila Prabhupada mondta, hogy igen, ez nem helyes. And Prabhupada may chastise them either softly or he may chastise them with a thunderbolt. És lehet, hogy megszitta őket lágyan, vagy mint egy mennykőcsapás. But then Prabhupada would always say, please, never give up Krishna consciousness, never leave my association, let's just keep going back to Godhead. De aztán mindig hozzátette, hogy kérlek, sose hagyd el a Krishna tudatot, ne hagyd el a társaságomat, menjünk tovább vissza Istenhez. I had an experience in Vrindavan in 1977. Volt egy tapasztalatom Vrindávamban 1977-ben. That one of my very effulgent and very great godbrothers, Az egyik nagyon ragyogó, nagy, kiváló istentestvérem, who is now late, he's no longer in this world. Aki már eltávozott. He was brought to Vrindavan to see Srila Prabhupada. Elhozták őt Vrindávamba, hogy láthassa Srila Prabhupádot. He had been one of those young men in their 20s that Srila Prabhupada had given sannyas to. Volt az egyike azoknak a 20-as éveiben élő fiatal embereknek, akiknek Prabhupád szanyászt adott. And Prabhupada acknowledging that it was a great risk to do that. És Prabhupád tudatában volt annak, hogy ennek nagy kockázata van. But because Prabhupada wanted his mission to be spread, he took the risk. De mivel Prabhupád akarta, hogy a missziója terjedjen, ezért vállalta ezt a kockázatot. And that devotee had done so much beautiful service for Prabhupada. És ez a bakta olyan sok csodálatos szolgálatot ajánlott Srila Prabhupádnak. Anyone who met him, at least myself, when I met him, I was always mesmerized by his charm and his character and his love for Srila Prabhupada. Bárki, aki találkozott vele, vagy legalább mondhatom, hogy én, amikor találkoztam vele, mindig lenyűgözött az a báj, az a szeretet, amit Srila Prabhupád felé érzett. And he was a pioneer. És ő egy úttörő volt. Spreading Krishna consciousness in so many places. Olyan sok helyen terjesztette a Krishna tudatot. And in one country, one continent where he was teaching Krishna consciousness, it was just expanding exponentially. És egy országban, egy kontinensen, ahol a Krishna tudatot prédikálta, exponenciálisan terjedt. But then being a young man and being in contact with, the modes of material nature and being immature and dealing with his senses. De mivel egy fiatal ember volt, és az anyagi kötőerők hatással voltak rá, és egy fiatal emberként ott voltak az érzékei. He had difficulties, and then he went away from his sannyas ashram. Nehézségei lettek, és felhagyta a sannyász ashramát. And then one really infinitely wise devotee in ISKCON wrote a letter. És aztán egy rendkívül bölcs bakta az ISKCON-ban írt egy levelet. Telling everyone in the society that this devotee had left his sannyas life. És elmondta mindenkinek, hogy ez a bakta feladta a sannyász életet. Srila Prabhupada was like fire. Srila Prabhupada olyan lett, mint a tűz. He was so angry. Annyira dühös volt. He said, "This man has done so much seva for me." Azt mondta, hogy ez az ember olyan sok szolgálatot végzett nekem. And this is how you treat him. És így bántok vele. You don't understand anything about our culture. Semmit nem értetek a kultúránkból. Now that you've shamed him, it will be hard for him ever to come back. Most, hogy így megszégyenítettétek, lehetetlenné tettétek, hogy bármikor visszajöjjön. But on this night, on this day in August of 77, de ezen a napon, 77. augusztusában, it was Sri Rupa Goswami's appearance, disappearance, I forget what it was, but it was a special day. Sri Rupa Goswaminak volt vagy a megjelenési, vagy az eltávozási napja, már nem emlékszem, de egy különleges nap volt. Srila Satsvarup Goswami Maharaj was so kind. Srila Satsvarup Goswami Maharaj annyira kedves volt, he flew to the country where that devotee was staying. Hogy elrepült abba az országba, ahol ez a bakta volt. And he brought him to see Srila Prabhupada. És elhozta őt Srila Prabhupádhoz. And so he came and he was dressed in this white cloth. Eljött fehér ruhában. And he went in and he was in Prabhupada's house for some hours. Bement és néhány órát töltött Prabhupád házában. And then that evening we had a Sankirtan party from Krishna Balaram Mandir down to Vraja-dhama, our temple, for this
function. És akkor este volt egy szankirtan csapat, akik elmentek az ISKCON templomtól a Radha-dhama templomig egy programra. And he led the kirtan. És ő vezette a kirtant. And he was beautiful. És gyönyörű volt. He was effulgent. Ragyogó volt. He sang the holy name with so much taste. Olyan nagy ízzel énekelte a szent nevet. And then we walked in for the program. És akkor bementünk a programra. And I took him on the side. És félrehívtam. And I said, what did Srila Prabhupada say to you? És kérdeztem, hogy mit mondott neked Srila Prabhupada? Because Srila Prabhupada, when he's sitting on the vyasa-san, he's always so strict. Mert Srila Prabhupada, amikor a vyasa-szánon ül, mindig annyira szigorú. What did he say to you? Mit mondott neked? And he told me, he said, give me a second. He said, Prabhupada just looked at me. És mondta, hogy Prabhupada csak rám nézett. And he said, what is the problem if you wear orange dress or white dress? És mondta, hogy mi a probléma, hogy most narancssárga ruhát vagy fehér ruhát He viselsz? said, I love you. Én szeretlek téged. He said, just stay with me. Mondta, hogy csak maradj velem. Be in a situation where you feel strong in Krishna consciousness. Éljél egy olyan helyzetben, ahol erősnek érzed magad a Krishna tudatban. But never leave our association. De sose hagyd el a társaságunkat. So that's the type of person that Prabhupada was. Ilyen ember volt Prabhupada. He was so kind. Annyira kedves volt. And everybody that met Prabhupada, they were touched by it. És bárki találkozott Prabhupáddal, mindenkit megérintett. Just like I often tell the story of my meeting with Srila Prabhupada's godbrother. Gyakran mesélem el a történetet, amikor Srila Prabhupada Isten testvérével találkoztam. Srila Krishnadas Babaji Maharaj. Srila Akincsana Krishnadas Babaji Maharajjal. And I had met him in Mayapur in '76. Myself and Sivarama Swami, we came to our room at Mayapur one evening, and Babaji Maharaj was in our room. 77-ben egyszer Mayapurban voltunk, ott volt Sivarama Swami is, és eljött a szobánkba. And he started having kirtan with us. És elkezdett velünk kirtanozni. And we all went into ecstasy. És mindannyian extázisba estünk. None of us knew what was happening, but we were all going into ecstasy. Egyikünk se tudta, hogy mi is történik, de mindannyian extázisban voltunk. And so then in '77, when I was living in Vrindavan, És akkor 77-ben, amikor Vrindávamban laktam, and Srila Prabhupada was there, és ott volt Srila Prabhupada, very ill, nagyon beteg volt. I heard that Babaji Maharaj had come to Vrindavan. Hallottam, hogy Babaji Maharaj eljött Vrindávamba. So I decided that I wanted to go and see him. Úgy döntöttem, hogy meg akarom látogatni. So I had a habit. Volt egy szokásom. After Mangal Artik, I would go to the roof of the guest house. Mangalárati után felmentem a vendégház tetejére, And I would look down on Srila Prabhupada's veranda. és lenéztem Srila Prabhupada verandájára. And it was like the rainy season, so Prabhupada would rest on his veranda under a fan and a mosquito net. És esős évszak volt, és Prabhupada mindig a verandán pihent egy szúnyogháló alatt, és ment a ventilátor. And undoubtedly each morning, you know, His Holiness Tamal Krishna Goswami would be under the net with Srila Prabhupada. És kétségtelenül minden reggel Tamal Krishna Goswami ott volt a szúnyogháló alatt Srila Prabhupáddal. You know, moving the chamara on Srila Prabhupada. Néha csamarázta Srila Prabhupádot. Or chatting with Srila Prabhupada. Vagy beszélgetett Srila Prabhupáddal. So I'd offer my obeisances. Felajánlottam a hódolatomat. And then I walked to the other side of Vrindavan. És aztán átsétáltam Vrindavan másik oldalára. And back then Vrindavan was absolutely nothing like Vrindavan today. És Vrindavan akkoriban abszolút más volt, mint ami ma. I mean, spiritually the same. Lelkileg ugyanaz. But there was not a car in Vrindavan. Nem volt egyetlen autó sem And there were Vrindavanban. no roads in Vrindavan. Nem voltak utak And there was Vrindavanban. no noise in Vrindavan. Nem volt zaj There was Vrindavanban. just dust in Vrindavan. Csak por volt And Vrindavanban. silence in És Vrindavan. csend volt Vrindavanban. So I walked across and I went to this Gaudiya Math temple. Átsétáltam a Gaudiya Math templomba, And it was empty. és üres volt. And finally a brahmachari came. Végül jött egy brahmacsári, And I said, Prabhuji, is Babaji Maharaj here? és akkor mondtam, hogy Prabhuji, itt van Babaji He Maharaj? said, yes, he's upstairs.
Úgyhogy igen, fent van. I said, could I get an appointment to see him? Kérhetek egy időpontot, hogy találkozhassak vele? He said, appointment, what is that? Időpontot kérni hozzá, ez mit jelent? He said, just go. Csak menj. And so I walked up the stairs and I walked, you know, and then I saw him sitting in a room. Felmentem a lépcsőn, és láttam, hogy ott ült egy szobában. He was sitting behind a little tiny table. Egy alacsony kis asztal mögött On a ült. grass mat. Egy szalma gyékény He had some shastra. ülésen, és előtte He volt had egy his sásztra. notepad. Ott volt a kis jegyzetfüzete. Because he used to like to write down verses and memorize. Szeretett kigyűjteni verseket és memorizálni azokat. So I knocked the door. Kopogtam az ajtón. And he indicated I should come. És így jelzett, hogy menjek. And I offered obeisances. Felajánlottam a hódolatom. And then I didn't know what to do. És aztán nem tudtam, hogy mit csináljak. And I looked up and I said, excuse me. Felnéztem, és mondtam, Do hogy you speak English? elnézést, tudsz angolul? And he put his head up. And he said, I think I speak very good English. És akkor így mondta, hogy azt hiszem, hogy nagyon jól beszélek angolul. And then I didn't know what to say next. Aztán nem tudtam, hogy mit mondjak ezután. And so then he just began chanting, reciting verses from his heart and memory. És akkor elkezdett fejből, szívéből ismételni verseket, emlékezetből. About the glories of Harinam Sankirtan. A Harinam Sankirtan dicsőségéről. And with each verse he would become more animated. És mindegyik versnél egyre lelkesebb lett. Like we mentioned yesterday how Srila Govinda Maharaj would become so animated when he would speak. Mint ahogy említettük, ahogy Govinda Maharaj mindig annyira lelkes lett, ahogy beszélt. And he was reciting these verses and he was like, and the last verse of the Srimad Bhagavatam, the very last verse of the Srimad Bhagavatam. Egyszer így fölemelte a kezét, és mondta, és az utolsó vers a Srimad Bhagavatamban, a legutolsó vers a Srimad And Bhagavatamban. then he's recited the verse, Nama Sankirtanam Proktam, whatever the verse is, it says, just always chant the holy names and bow your head to the Lord and everything will be auspicious. És elmondta az utolsó verset, hogy mindig énekeld az Úr szent nevét, és hajolj le az Úr előtt, és minden kedvező lesz. And I'm sitting there. És ott ültem. And then I reached into my bag and I pulled out my recorder. Belenyúltam a táskámba, hogy elővettem egy felvevőt. Now you record everything on your telephones. Most a telefonnal veszünk fel mindent. And back then we had big things like this. Akkor ilyen nagy dolgok voltak. And so just to please me, he closed his eyes and he started like chanting a Mangala Charnam that he would always chant. És csak hogy elégedetté tegyen, becsukta a szemét, és elkezdte énekelni a Mangala Charanát, amit mindig is énekelt. And then he began singing Krishna's holy name. És aztán elkezdte énekelni Krishna szent neveit. Just me and Babaji Maharaj and the silence of Vrindavan. Csak én voltam ott, és Babaji Maharaj, és Vrindavan csendje. And after about 15 minutes he stopped. És aztán 15 perc múlva megállt. And then he looked at me. Rám nézett. And he said, your spiritual master is the greatest acharya who has ever lived. És azt mondta, hogy a te lelki tanítómestered a legkiválóbb ácsárja, aki valaha élt. He said, no one has done miracles like your spiritual master. Senki sem tett olyan csodákat, mint a te lelki tanítómestered. No one has done wondrous works like your spiritual master. Senki sem tett olyan csodálatos dolgokat, mint a lelki tanítómestered. Tudod, hogy miért? And I was dumbstruck. Megdöbbentem. And he said, because your spiritual master had perfect faith. Mert a lelki tanítómesterednek tökéletes hite volt. The Krishna and his name are the same. Abban, hogy Krishna és az ő szent neve azonosak. And he did the greatest worship of Krishna. És ő a legcsodálatosabb módon imádta Krishnát. By taking the holy name to every town and village in the world. Azáltal, hogy elvitte a Krishna tudatot minden városban, a világban és minden faluba. When he said that, I was so touched. És amikor ezt mondta, ez annyira megérintett. And then I looked at him and I said,
Maharaj, when did you first meet Srila Prabhupada? És ránézett, és kérdeztem, hogy Maharaj, mikor találkoztál először Srila And Prabhupáddal? his eyes lit up. He said, I met him first time when he was grihasta in Allahabad. És így felragyogott a szeme, és mondta, hogy akkor találkoztam vele először, amikor még grihasta volt Allahabadban. And then Babaji Maharaj looked up and he said, and it was love at first sight. És akkor Babaji Maharaj mondta, hogy és ez szerelem volt első látásra. So again, that loving connection of Srila Prabhupada. Tehát megint ott van ez a szeretetteli kapcsolat Srila Prabhupáddal. Once about 15 years ago, I was in Vrindavan. Egyszer 15 évvel ezelőtt Vrindavanban voltam. Well, let's go back. Menjünk vissza. It was like December of 1977. 1977 decembere volt. Srila Prabhupada had just left this world. Srila Prabhupada épp csak elhagyta a világot. And I went to Delhi one day. Egy nap elmentem Delhibe, And I was walking in Connaught Place. és a Connaught Place-nél sétáltam. And Connaught Place was very dear to our generation because that's the only place you could buy something with quality in India. A Connaught Place nagyon kedvelte a mi generációnk, mert ez volt az egyetlen hely akkoriban, ahol valami minőségi dolgot lehetett venni Indiában. Except a few shops in Chandi Chowk. És ezen kívül még volt néhány hely a Chandi Chowkon. Sivarama Maharaj was responsible for Chicago at that time. Akkoriban Sivarama Maharaj volt felelős Chicagóért. He used to go to this one shop in Chandi Chowk and have the most beautiful and ornate silver deity paraphernalia made for Kishore Kishori. És a Chandi Chowkon volt egy hely, ahol a legcsodálatosabb díszes ezüst árati kellékeket készítette Kishore Kishorinak. So that was Sri Ram Hari Ram. And then Ramchandra Krishna Chandra. Ez volt a That Sri Ram was the Hari sari shop where he would go and buy the most high-class Banaras silk saris to make clothes for Kishore Kishori. És Ramachandra Krishna Chandra volt egy üzlet, ahol meg a legpompásabb szárikat tudta venni, hogy ruhát készítsenek belőle Kishore Kishorinak. And then naturally we would go to the world famous Jalebi Wala. És aztán persze elmentünk a világhírű Jalebi Walához, Where we would eat jalebis. ahol jalebiket ettünk. And do not feel that you're lost because that was 50 years ago. That place still exists. És ne aggódjatok, hogy hát ez 50 évvel ezelőtt volt, és erről lemaradtatok, mert ez a hely még mindig ott van. And it has not changed one bit. És nem változott semmit. It's just like a hole in the wall. Csak egy luk van a falban. People are in a line from morning till night to buy jalebis. Az emberek reggel 9-től sorba állnak, hogy jalebit vegyenek. And out of that little shop they have definitely become billionaires. És biztos vagyok benne, hogy ebből az üzletből milliárdosok lettek. So I was in Chandi Chowk. Tehát ott voltam a Chandi Chowkon. And I was walking and one man came out and he folded his hands. És jött egy ember, és így összetette a kezét. He said, Hare Krishna Prabhuji. És mondta, hogy Hare Krishna Prabhuji. I said, Hare Krishna. Mondtam, hogy Hare Krishna. He said, I knew Srila Prabhupada. Mondta, hogy én ismertem Srila Prabhupádot. And I said, sir, the whole world knew Srila Prabhupada. Mondta, hogy uram, az egész világ ismerte Srila And he Prabhupádot. said, no, but I really knew Srila Mondta, hogy nem, de Prabhupada. én igazából ismertem Srila Prabhupádot. And I said, how? Kérdeztem, hogy hogy? And he said, well, when Srila Prabhupada would sell Back to Godhead magazines here in Chandi Chowk, in Connaught Place, he would always walk by me. Akkor mondta, hogy amikor még annak idején Srila Prabhupada Vissza Istenhez magazinokat árulta itt a Connaught Place-en, akkor mindig elment mellettem. And every day I'd fold my hands and I would say, Swamiji, any seva for me? És minden nap összetettem a kezem, és mondtam neki, hogy Swamiji, ajánlhatok valamilyen szévát ma? And he said, Prabhupada would just smile so beautifully. És Prabhupád mindig olyan gyönyörűen And he'd mosolygott. say, please chant Hare Krishna. És azt mondta, hogy kérlek, énekeld a Hare Krishnát. He said, one day Prabhupada walked by.
Hogy egy nap elment arra I Prabhupád, said, Swamiji, any service for me? és kérdeztem, hogy Swamiji, van valami szolgálata And számomra Prabhupada ma? said, yes. És Prabhupád mondta, hogy igen. I live in a horrible place. Egy szörnyű helyen lakom. Find me a nice place to live. Találj nekem egy szebb helyet, ahol lakhatok. So then the man told me És akkor az ember mondta nekem, that his father-in-law hogy az ő apósa was a trustee at the Chippiwada temple. a Chippiwada templom egyik Has anyone here been to Chippiwada in New Delhi? vezetője volt. Volt valaki közületek a Chippiwadai Delhi templomban? It's just 2 minutes on the right side of Jama Masjid in Delhi. Delhiben a Jama Masjidtől 2 percnyire van. Jama Masjid is probably the biggest mosque in South Asia. Jama Masjid az egyik legnagyobb, valószínűleg a legnagyobb mecset And there's a little Radha Krishna Dél-Ázsiában. temple És ott van egy kis Radha Krishna just in one of templom those little lanes. az egyik kis utcában. ISKCON has that temple now for some time. Most egy ideje már az ISKCON tulajdonában van. So he said, my father-in-law is a trustee. I will arrange a room for you És there. akkor mondta, hogy az apósom ott az egyik vezető, és hogy majd megszervezek, hogy legyen, kapjál ott He egy says, szobát. my father-in-law did it. Mondta, hogy az apósom Gave megszervezte. Prabhupada a room. Adott Prabhupádnak egy szobát. Said he was just such a loving personality. We wanted to do seva for him. Mondta, hogy egy olyan szeretetteli személy volt, hogy akartunk neki valamilyen szolgálatot And then the ajánlani. man said, and if you don't believe me, go ask my father-in-law. He's still alive. És mondta, hogy ha nem hiszel nekem, menj és kérdezd meg az apósomat, még mindig él. So I did. És akkor el is mentem. And it was in one of those little lanes in Old Delhi, Régi Delhinek az egyik kis utcájában volt, near Kashmiri Gate or some place. közel a Kasmiri kapuhoz. And I knocked on this door, Kopogtam az ajtón, and this tall man came. és jött ez a egy magas old úriember, man, idős ember. and with a t-shirt and wearing a dhoti. Pólóban volt és dótiban. His name was Pandit Krishna Sharma. Úgy hívták, hogy Pandit Krishna Sharma. And he looked at me, És rám nézett, and he said, a Vaishnav has come to my home. és azt mondta, hogy egy vajsnava eljött az otthonomba. He said, what mercy. Micsoda kegy. And he said, please come in. Kérlek, gyere be. And so he started telling me about Srila Prabhupada. És akkor elkezdett beszélni nekem Srila Prabhupádról. And he said, he was such a loving person. És azt mondta, hogy egy olyan szeretetteli személy volt. He was just so loving. Annyira szeretetteli volt. And said he would come to my house at least once every 2 weeks. Mondta, hogy 2 hetente eljött hozzánk. I said, what did you do when he came? És mit csináltatok, amikor He eljött, said, we just kérdeztem. sat for the evening and we read Srimad Bhagavatam together. Mondtam, hogy hát csak ültünk, és egész este olvastuk a Srimad Bhagavatamot. And then he explained. És akkor elmagyarázta, He said, my wife loved Prabhupada very much also. hogy a feleségem is nagyon szerette Prabhupádot. And whenever Prabhupada would come, my wife would become so excited. És mindig, amikor jött Prabhupád, a feleségem nagyon izgatott lett. And she would come and she would say, Swamiji, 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 what do you want to eat? És akkor mindig mondta, hogy Swamiji, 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 mit szeretnél enni? And Prabhupada would look at her very strictly. Prabhupád nagyon szigorúan Say, ránézett. do you think I'm one of those sannyasis that just go to people's houses because I want to fill my belly? És akkor mondta, hogy szerinted én egy olyan szanyászi vagyok, aki azért megy mindenféle embereknek az otthonába, hogy megtöltse a pocakját? I came here because I wanted to read Srimad Bhagavatam with your husband. Én azért jöttem, hogy a Srimad Bhagavatamot olvassam a férjeddel. Please leave us alone. Kérlek, hagyjál minket békén. And his wife would feel a little shy. És akkor a felesége szégyellős And volt. they would read a verse of Bhagavatam. És olvastak Bhagavatam And verset. Prabhupada would say, call your wife. És akkor Prabhupád mondta, hogy hívd a feleséged. And so the man would call his wife. És akkor a férfi hívta a feleségét. And Prabhupada would say, I have a question. És akkor Prabhupád mondta, hogy van egy kérdésem. When you were a young girl, did your mother teach you how to make aloo gobi sabji? Amikor kislány voltál, az anyukád megtanította neked, hogy hogy kell alugobi szabzsit készíteni? Only using jeera and haldi, little hing, red pepper and salt. Hogy csak egy kis dzsírát használsz, haldit, egy kis piros paprikát és sót. And she'd say, yeah, that's just how my mother taught me to make it. Akkor mondta, hogy igen, pont így tanította az anyukám. Oh, she must have been a very good cook.
Biztos nagyon jó szakács But why are volt. you bothering us? Please go. De most miért zavarsz minket? Menjél. And after a few minutes, he would say, call your wife. Néhány perc múlva megint mondta, hogy hívd a I feleséged. said, did your mother teach you how to make urad dal? Az anyukád megtanította, hogy hogy kell uraddált készíteni? Using, fennel and cumin both? Hogy édesköményt és köményt használsz? And dry red chili? És szárított piros csili? And a little bit of hing. És egy kis aszafajtideg? That's just how my mother taught me to make it. Pontosan így tanította az anyukám. Oh, truly she was a good cook, but why are you disturbing us? Biztosan nagyon jó szakás volt, de miért zavarsz bennünket? Please. He would do that 3 or 4 times. Akkor ezt 3-4-szer csinálta. And she would so enthusiastically run just to reciprocate that love with Srila Prabhupada. Ő meg olyan lelkesen szaladt, csak hogy ott legyen ez a szeretetteli kapcsolódás Srila Prabhupaddal. And then after she had offered to her Thakurji, Aztán felajánlotta a Thakurjijának, she would say, Swamiji, prasadam is ready. és akkor mondta, hogy Swamiji, kész van a prasádam. I told you I didn't come here to eat. A Prabhupád mondta, hogy mondtam, hogy nem azért jöttem, hogy But egyek. since you were offering with love, how can I refuse your love? De mivel szeretettel ajánlod, hogyan tudnám elutasítani a szeretetedet? I was like, Prabhupada, we had no qualification, but we offered with love. And he always accepted whatever we offered. Szóval ilyen volt Prabhupád, hogy nem volt képesítésünk, de szeretettel ajánlottunk neki mindent, és elfogadta It azt. could be so faulty, but still Prabhupada just accepted so lovingly. Lehet, hogy tele volt hibával, de Prabhupád még mindig elfogadta, mert szeretettel ajánlottuk. So, well, I had one more anecdote, but I've already been speaking too long, so I won't speak anymore. Van még egy anekdotám, de már így is hosszan beszéltem, úgyhogy most már nem folytatom. But Srila Prabhupada was really, he carried love for Krishna. Tehát Srila Prabhupada hordozta magában a Krishna iránti szeretetet. And he wanted to share love for Krishna with everyone. És mindenkivel meg akarta azt osztani. And he always requested us, do good for other people. És mindig azt kérte tőlünk, hogy tegyetek jót másokkal. He said, if you ever get money, print books. Azt mondta, hogy ha valamikor pénzhez juttok, nyomtassatok könyveket. Print books, distribute books. Nyomtassatok könyveket, osszatok könyveket. Build beautiful temples. Építsetek gyönyörű templomokat. Then devotees can come and learn the science of Krishna consciousness. És akkor az emberek meg tudják tanulni a Krishna tudat tudományát. Make more and more devotees. Több és több baktát tudnak csinálni. Help people Segítsetek az to one embereknek. degree or another on their journey of self-realization. Hogy valamilyen mértékben haladjanak az önmegvalósítás To útján. take a step closer to Krishna every day. Tegyetek egy lépést Krishna felé minden nap. So I really think that that's the reason why us people, we love Prabhupada so much. És azt gondolom, hogy ez az oka, miért mi annyira szeretjük Prabhupádot. And he's inspired us all in different ways. És mindannyiunkat különféle módokon inspirált. And he's brought out different excellences and all the different devotees. És a különböző baktákat más-más módon tette kiválóvá. And all of your spiritual masters, they have shared with you that message of love that they received from Srila Prabhupada. És a lelki tanítómestereitek megosztotta veletek a szeretet üzenetét, amit Srila Prabhupádtól kaptak. So please serve very faithfully. Kérlek, hogy szolgáljatok hűségesen, And always meditate on how Srila Prabhupada has saved us and Srila Prabhupada has given us the real meaning of love in life. és mindig meditáljatok azon, amit Srila Prabhupádtól kaptatok, és hogy megkaptuk tőle az élet valódi értelmét. Srila Prabhupada ki jai. Namam Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namare Namaste Saraswati Deve Gauruvani Pracharine Nirvisesha Shuddhavadi Paschatya Deshatarine. Jai Srila Prabhupada ki jai. 1896. 1896. So
I don't know who's quick at math. You can just count. Huh? 129. 29. Very good. 129. I didn't really know what I was going to speak about. Nem igazán tudtam, hogy miről is fogok beszélni. Sometimes my concerns run to not always positive topics. Néha nem túl pozitív témák felé fordulok. Although last few days, well, yesterday, today, was been such wonderful immersion. De az elmúlt pár nap, tegnap és a mai nap olyan csodálatos elmélyülés volt. Especially last night, it was so nice up to and then past midnight arti. They just kirtan going on. Tegnap annyira csodálatos volt, egészen a éjféli árati végéig csak kirtan volt. And you know, it reminded me that now for Janmashtami we have sort of devotees after the morning program. Devotees go out. És ez emlékeztetett arra, hogy hát most ugye azt csináljuk, hogy a reggeli program után a bakták kimennek. And wonderful program. Ez az egyik program. Parikrama. But there was a time when we would chant from, I don't know, 9 in the morning until 1 in the morning. Or 7 in the morning until 1 in the morning. De volt olyan idő, amikor reggel 7-től hajnal 1-ig kirtanoztunk. Yeah. Anyway, but hearing Candramauli Maharaj and Adikarta Prabhu and Govinda Swami Maharaj sort of helped immerse my mind in a different place. Ahogy hallottam Candramauli Maharajtól, Adikarta Prabhutól, Govinda Maharajtól, az elmém egy más irányba merült el. They all spoke so wonderfully. Mind a hárman olyan csodálatosan beszéltek. And I think that you can all sort of feel the atmosphere that their talks generate. És azt hiszem, hogy mindannyian érzitek azt az atmoszférát, amit a szavaik generálnak. Isn't it? Nem? It's a great place to be. Csodálatos ilyen helyen lenni. And even though devotees are, this time of day, they're really tired. És még akkor is, hogy bakták a napnak ebben a részében már nagyon fáradtak. Getting hungry. Kezdenek éhesek lenni. But still, by the churning of this Prabhupada kata, ahogy köpüljük ezt a Prabhupada katát, 1 hour, 27 minutes, 15 seconds. 1 óra, 27 perc, 15 másodperc. Then it's sort of like a airplane or a rocket. It takes us to a very, very special place. Olyan, mint egy repülő vagy egy rakéta, ami nagyon különleges helyre visz minket. Tavata katamritam tapta jivanam. It's the Tava katamrita, the nectar of talks about Krishna's devotees. A Krishna baktáiról szóló beszélgetés nektárja. Yesterday you heard a lot of talks about Krishna. Tegnap hallottatok sokat Krishnáról. Which one's better? Melyik a jobb? I think that
especially when it's talk about Srila Prabhupada. Azt gondolom, hogy amikor beszélünk főleg Srila Prabhupádról, and you still have 4 devotees here who have experience of Prabhupada, so they can actually talk first-hand knowledge. És van itt 4 bakta, akik közvetlenül találkoztak Srila Prabhupádról, és a közvetlenül vele kapcsolatos élményeikről tudnak beszélni. So it becomes, it's a very special environment that is generated by that. Tavakatamritam. És ez a Tavakatamritam egy nagyon különleges légkört teremt. Because it brings us in contact with a person. Kapcsolatba hoz bennünket egy személlyel. Candramauli Swami Maharaj had mentioned someone for whom we were willing to do anything. Candramauli Maharaj említette egy olyan személlyel, akiért bármire hajlandóak voltunk. So Srila Prabhupada had this potency, whether you met him directly or you met him through others. Srila Prabhupádnak volt ez a hatalma, hogy akár közvetlenül találkoztál vele, akár másokon keresztül találkoztál vele. So that Srila Prabhupada, I'd mentioned this in an interview with a newspaper or a television. Mert említettem ezt egy riporterrel való, tévériporterrel vagy újságíróval való beszélgetésnél. They say that your disciples will do anything you say. Mondták neki, hogy a tanítványaid megtesznek bármit, amit kérsz. Prabhupada said yes. Prabhupada mondta, hogy igen. Pointed to a disciple, if I tell him to kill you, he will kill you. És akkor mondta, hogy ha azt mondom neki, hogy öljön meg téged, akkor meg fog ölni. This was exactly what the newspaper reporter wanted to hear. Az újságíró pontosan ezt akarta hallani. Prabhupada knew what they wanted to hear. Prabhupada tudta, hogy mit akarnak hallani. But yes, it was Srila Prabhupada brought out that enthusiasm for austerity. De Srila Prabhupada kiváltotta belőlünk ezt a lelkesedést a lemondásra. 24/7. Napi 24 órában, heti 7 nap. 365 days a year. Évente 365 napban. No such thing as holidays. Nem voltak nyaralások. No such thing as day off. Nem volt szabad nap. No such thing as, being tired. Nem volt olyan, hogy fáradt vagyok. And doing things that we never really had experience of. We didn't know what Krishna was. És olyan dolgok, tehát nem volt tapasztalatunk azzal kapcsolatban, hogy ki Krishna. Of course, before we met Srila Prabhupada. Mielőtt találkoztunk volna Srila And Prabhupada. all the things, as Adikarta Prabhu was saying, that are related to the culture of Krishna consciousness, Vedic culture. És nem ismertük azokat a dolgokat, amik a Krishna tudat kultúrájához, a védikus kultúrához tartoztak. That anonymous devotee, 1977, whom Govinda Swami Maharaj was talking about. És aztán ez a bakta, akiről névtelenül Govinda Maharaj beszélt 1977-ből. Who in 1996-ban I was traveling around collecting funds for completing the temple. Adományokat gyűjtöttünk, hogy befejezzük ezt a templomot. This temple. Ezt a templomot. And I'd gone to Canada. Elmentem Kanadába. And
I met my parents, but then my cousin gave a donation. Találkoztam a szüleimmel, és az unokatestvérem adott egy adományt. And I flew to Badger. No, not Badger. Badger is in Colorado. No, Badger, California. Huh? California. Badger? California. California. Yes, Badger, California. Elrepültem Badgerbe, Kaliforniába. And I stayed there for almost 10 days. 10 napot voltam ott. Some devotees who also assisted, gave donation. Néhány baktánál, akik szintén adtak adományt. This was like, I don't know what it was. Maybe it was the year before, because it was sort of summertime. Lehet, hogy ez előző évben volt, mert nyáron voltam ott. But maybe not, because we opened in Janmashtami 96. De lehet, hogy nem, mert 96 Janmashtami nyitottuk meg a templomot. Who was here, Janmashtami 96? Hare Krishna, a lot of devotees. Sok bakta. So I was flying back to Canada from Badger. Badgerből repültem vissza Kanadába. I mean, not from Badger, but from LA. Vagyis Los Angelesből. And this devotee gave me a lift from Badger to Los Angeles. És egy bakta elvitt engem Badgerből Los Angelesbe. It was the last time I saw him because he passed away. Ez volt az utolsó alkalom, hogy találkoztam vele, mert azóta eltávozott. But all the way he was talking about Srila Prabhupada. De egész úton Srila Prabhupádról beszélt. Prabhupada had called him the Emperor of Kirtan. Prabhupád őt a Kirtan császárának nevezte. And he told me that story of when he returned. És ő mondta ezt a történetet, amikor visszajött. What difference does it make whether you're in white or saffron? Hogy mi különbség van a között, hogy fehéret viselsz, vagy sáfrányt? I had another god brother. Volt egy másik Isten testvérem. You may have to move over here so we can make the offering to Srila Prabhupada. Unfortunately, that god brother is still alive. Sajnos ez az Isten testvér még mindig él. Unfortunately. Because he's turned into a demon. Sajnos, mert azóta démon lett belőle. Krishna's associates turn into demons also. Krishna társaiból is lesznek démonok. Dvidvid gorilla. Dvidvida gorilla. He was helping Lord Ramachandra in the battle against Ravan. Segítette az Úr Ramachandrát a Rávan elleni háborúban. But because of offenses to Lakshman, de a Lakshman ellen elkövetett sértések miatt, and then bad association, he also became a demon. És rossz társulás miatt belőle is démon lett. Anyway, he was also a sannyasi. Ő is szanyászi volt. And he also left sannyas. És ő is feladta a szanyászt. And he asked Srila Prabhupada, Chota Haridas, he committed suicide. És megkérdezte Srila Prabhupádtól, hogy Chota Haridas öngyilkos lett. Just from a small infraction as someone who was not even formally in the renounced order. Csupán egy kis áthágása volt valakinek, aki még nem is volt formálisan a lemondott rend tagja. And Chaitanya Mahaprabhu had said that yes, this is the right thing to do for someone who brings dishonor to the renounced order of life. És Chaitanya Mahaprabhu azt mondta, hogy igen, ez a megfelelő dolog ezt tenni egy olyan személynek, aki megszégyeníti a lemondott rendet.
So does that mean that I should also commit suicide and that I'm sort of banished from the association of devotees? Ez azt jelenti, hogy legyek én is öngyilkos, és így távolodjak el a bakták társaságától. So Srila Prabhupada told them, he said, Chaitanya Mahaprabhu is Supreme Personality of Godhead. Srila Prabhupada azt mondta, hogy Chaitanya Mahaprabhu az Istenség legfelsőbb személyisége. He can spread Krishna consciousness all over the world without anyone's help. Ő bárki segítsége nélkül képes elterjeszteni a Krishna tudatot az egész világon. But I can't do that. De én erre nem vagyok képes. I need anybody who's willing to help. Nekem mindenkire szükségem van, aki hajlandó segíteni. So for me it doesn't matter whether you're grihasta or sannyasi. Nekem mindegy, hogy valaki grihasta vagy szanyászi. You just continue on with your own Krishna consciousness and helping to make others Krishna conscious. Csak folytasd a saját Krishna tudatodat, és segíts, hogy mások is Krishna tudatossá váljanak. So Srila Prabhupada was such a very, very extraordinary person. Prabhupada egy nagyon rendkívüli személy volt. That it's really hard to sort of communicate or transmit what that means. Nagyon nehéz kommunikálni vagy átadni, hogy ez mit is jelent. Perhaps part of the reason is because we're not necessarily fully in tune with who Srila Prabhupada was. Lehet, hogy részben azért, mert nem vagyunk teljesen ráhangolódva, hogy ki is volt Srila Prabhupada. Devotees, brahmanas chant Krishna Ananda Dhimahi. Someone who puts Krishna into Ananda. Bakták énekelik ezt, brahmanák énekelik ezt a mantrát, hogy aki Krishnának ánandát okoz. This is the meditation on the spiritual master. Így meditálunk a lelki tanítómesteren. So, I mean, Krishna is Satchit Ananda, but putting Krishna in Ananda is a extraordinary feat. Krishna Satchitananda, de Ánandát okozni neki egy rendkívüli teljesítmény. And whatever we did or didn't know about Srila Prabhupada, És bármit is tudtunk, vagy nem tudtunk Srila Prabhupáddal kapcsolatban, but we did know that Srila Prabhupada loved his followers and that we loved him. de azt tudtuk, hogy Srila Prabhupád szerette a követőit, és mi szerettük őt. Now, Srila Prabhupada never asked anyone to kill somebody. Srila Prabhupád sose kért meg senkit arra, hogy öljön meg valakit. Krishna did. Krishna igen. And so we can't say that, we would have done anything. Úgyhogy nem mondhatjuk, hogy bármit megtettünk volna. But practically speaking, whatever he did ask us to do, we did do. De gyakorlatilag, amit tényleg kért tőlünk, azt megtettük. But as Candramauli Swami Maharaj said, that Srila Prabhupada's primary request is that we become Krishna conscious. De ahogy Candramauli Maharaj említette, Prabhupádnak a legfőbb kérése az volt, hogy váljunk Krishna tudatossá. Govinda Maharaj said, Prabhupada said, that we should become mad after Krishna. Govinda Maharaj idézte, hogy Srila Prabhupada azt mondta, hogy legyen őrült szeretetünk Krishna iránt. We should be lovers of Krishna. Szeressük Krishnát. Now, Srila Prabhupada was a lover of Krishna. Srila Prabhupada szerette Krishnát. We didn't know much about Krishna. Nem tudtunk sokat Krishnáról. Now, before I moved in, there was Bhagavad Gita and some smaller versions of Bhagavatam. Mielőtt beköltöztem volna, meg volt a Bhagavad Gita és a Bhagavatamnak néhány rövidebb változata. In 1973, then we had up to
Canto 3:1. 1973-ra megvolt a harmadik ének első kötete. Bhagavad Gita and Teachings of Lord Chaitanya. És a Bhagavad Gita és az Úr Chaitanya tanítása. And Ishopanishad. És az Ishopanishad. So whatever we knew was what was in these books. Mindenki tudta, hogy mik vannak a könyveiben. Although annyit tudtunk, amik ezekben a könyvekben benne voltak. Although reading books was not a very popular activity. Habár a könyvolvasás nem volt egy népszerű tevékenység. Usually we were encouraged to distribute books rather than read them. Általában inkább arra bátorítottak bennünket, hogy osszuk a könyveket, nem arra, hogy olvassuk azokat. Prabhupada said, give me your youth, and when you get old, you can retire in Vrindavan, then you can read my books. Azt mondták, hogy Prabhupada azt mondta, hogy adjátok nekem a fiatalságotokat, és majd, hogyha megöregedtek, akkor majd visszavonulhattok Vrindavanba, és olvashatjátok a könyveimet. That wasn't what Prabhupada said. De Prabhupada nem ezt mondta. And there were many Prabhupada said that when Prabhupada heard him, he said, I never said that. És sok ilyen dolog volt, amire mondták a bakták, hogy Prabhupada mondta, és amikor ezt Prabhupada hallotta, akkor mondta, hogy én sosem mondtam ilyet. But one thing that we knew and we had a feeling is that Srila Prabhupada really loved this supreme personality of Godhead that he was talking about. De egy dolog, amit tudtunk, az az volt, hogy Prabhupada nagyon-nagyon szerette ezt a bizonyos Istenség legfelsőbb személyiségét, akiről ő beszélt. Now there was a lecture in Srila Prabhupada sort of asked devotees the very similar question, how do you know that what I'm telling you is true? Volt egy előadás, Prabhupada egy hasonló kérdést tett fel, azt mondta, hogy honnan tudjátok, hogy amit mondok, az igaz? And devotees gave so many answers. És bakták olyan sokféle választ adtak. And Prabhupada said no, because Krishna is in your heart and he's confirming what I'm saying. És akkor Prabhupada mondta, hogy nem, mert Krishna a szívetekben van, és ott megerősíti azt. So we didn't know so much, but we knew this thing, that Prabhupada was for real. Nem tudtunk túl sokat, de azt tudtuk, hogy Prabhupada igazi. And that what Prabhupada was saying was also for real. És hogy amiről beszél, az is igazi. So devotees had this great extraordinary faith in Srila Prabhupada. Így a baktáknak volt ez a rendkívüli hite Srila Prabhupádban. And surrendering to the pure devotee of the Lord és amikor meghódol valaki az Úr tiszta baktájának, well, it seems a lot easier than surrendering to Krishna. Ez sokkal könnyebbnek tűnik, mint a Krishnának való meghódolás. Prabhupada was very merciful, very kind. Prabhupada nagyon kegyes volt, nagyon kedves volt. You see the example with Chota Haridas, Chaitanya Mahaprabhu didn't want to have anything to do with him. Ja, mint ott van ez a Chota Haridas például, Chaitanya Mahaprabhu semmi kapcsolatot nem akart vele. So Prabhupada wasn't like that. Prabhupada nem volt ilyen. It was a very rare occasion that Srila Prabhupada really dismissed somebody. Nagyon-nagyon ritka volt, hogy Prabhupada igazából így eltávolított valakit. Anyhow, how to be in that space hogy legyünk ebben a térben? You get a taste for it. Kapunk egy ízt hozzá. So when we are really familiar with the things that Srila Prabhupada requested of his followers, amikor igazából ismerjük azokat a dolgokat, amiket Srila Prabhupada követőitől kért, both in their personal attainment and also in their service, a személyes eredményeik szempontjából is, és a szolgálat szempontjából is, then you can sort of be in the same space. Akkor lehetünk ugyanebben a térben. Jiva Goswami writes
that you can only give what you have. You can only give what you have. Jiva Goswami írja, hogy csak azt tudod adni, ami a birtokodban van. Sometimes the translation says you can't give what you don't have. Néha úgy fordítják, hogy nem tudod adni azt, amit nincs. But he talks about it, you can only give what you have, and as we've heard, Srila Prabhupada had love for Krishna. De eredetileg ez úgy van, hogy azt tudod adni, amit van, és Srila Prabhupada rendelkezett a Krishna iránti szeretettel. As Chaitanya Mahaprabhu, Krishna Prema Pradayate, Srila Prabhupada is giving Krishna. Mint Chaitanya Mahaprabhu, Srila Prabhupada Krishnát adja. Chaitanya Mahaprabhu gave Krishna in India. Chaitanya Mahaprabhu Krishnát Indiában adta. Traveled to the south, traveled to the north. Utazott délre, utazott északra. Supreme Personality of Krishna walks on his feet, bare feet, in order to tend the cows. Krishna mezitláb sétál, hogy gondoskodjon a tehenekről. But Chaitanya Mahaprabhu walks on his bare feet to give Krishna prema. Chaitanya Mahaprabhu azért járkál mezitláb, hogy másoknak a Krishna prémát adja. And, well, I don't know if you've seen Srila Prabhupada's slippers, white rubber slippers. Nem tudom, hogy láttátok-e Srila Prabhupada fehér gumipapucsát. In fact, when I was just at Mother Shruti Rupa's, she had a pair of those white rubber slippers. Nemrégiben Shruti Rupa Mataji-nál voltam, akkor neki van ez a fehér gumipapucsa, Prabhupádé. Said the original ones were gold-plated by one of our god brothers. Az egyik eredetit arannyal bevonta az egyik istentestvére. So Srila Prabhupada is giving Krishna prema all over the world in the same way that Chaitanya Mahaprabhu did. Srila Prabhupada ugyanúgy adta a Krishna prémát az egész világon, mint ahogy Chaitanya Mahaprabhu. Those people who were fortunate enough to be in Lord Chaitanya's presence got Krishna prema without doing anything. Akik Chaitanya Mahaprabhu jelenlétében lehettek, ők megkaphatták a Krishna prémát anélkül, hogy bármit is tenniük kellett volna. Lord Chaitanya, Lord Nityananda, Panchatattva. Lord Chaitanya, Úr Nityananda, Panchatattva. In India. Indiában. What you're feeling is that special potency, energy that Srila Prabhupada carried and manifest, sometimes to greater degree, sometimes lesser. Amit éreztek, az az a potencia, amit Srila Prabhupada megnyilvánított, néha nagyobb mértékben, néha kisebb mértékben. The effect of the personal association of someone who not just has love, but really wants to give it. A hatását egy olyan személynek, aki nem csak hogy rendelkezik ezzel a szeretettel, hanem igazából akarja adni is. And has such a burning desire to give it. És égeti ez a vágy, hogy adja. And how did Chaitanya Mahaprabhu give Krishna consciousness to those he didn't meet? És hogyan adta Chaitanya Mahaprabhu a Krishna tudatot azoknak, akikkel nem találkozott? He told Rup Sanatan, Jiva Goswami, he told his Goswamis to write it down. Azt mondta a Rupa Sanatannak, Jiva Goswaminak, a Goswaminak, hogy írjátok le. Write down the process for getting love for Krishna. Írjátok le, hogy mi az a folyamat, amivel el lehet érni a Krishna iránti szeretetet. These acharyas were great scholars. They wrote in Sanskrit, often in very complex, difficult to understand ways. Ezek az ácsáryák nagy tudósok voltak, és nagyon összetett szövegeket írtak, amiket nagyon nehéz megírni. They were writing for scholars. Tudósoknak írtak.
Well, we're not scholars. Mi nem vagyunk tudósok. I mean, what to speak of Sanskrit, you know, it's hard to find people who can speak their own language properly. Szanszkritről nem is beszélve, még olyan embereket is nehéz találni, akik az anyanyelvüket rendesen tudják. If I give Bhagavatam, Hungarian Bhagavatam to a devotee and ask them to read it, Hogyha odaadom a magyar Bhagavatamot valakinek, és megkérem, hogy olvassa fel, it's not everybody who reads fluently. nem mindenki tud folyékonyan olvasni. Couramment, as it's said in French. And same thing in English. És ugyanez van angolul is. So, when Krishna sent Srila Prabhupada, write those, I want you to write those books, write your books. Krishna elküldte Prabhupádot, és azt mondta, hogy akarom, hogy írd meg ezeket a könyveket. So, same thing is written by Goswamis and great acharyas coming down in line of disciplic succession. És ahogy írtak a Goswamik, ugye a nagy ácsárják is végig itt a tanítványi láncolatban. Srila Prabhupada wrote the same thing in his commentaries. Srila Prabhupada ugyanezeket a dolgokat írta le a magyarázataiban. Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, Nectar of Devotion. 4 books. 4 könyv. And now, what is the success of Krishna consciousness? És most mi a Krishna tudat sikere? What is the success of Srila Prabhupada's mission? Mi Srila Prabhupada missziójának a sikere? How many lovers of Krishna there are? Hányan szeretik Krishnát? And Srila Prabhupada wanted us to love Krishna in this lifetime. Krishna akarta, hogy szeressük meg Krishnát ebben az életünkben. Srila Prabhupada wanted. Bocsánat. And so that we can go back to Godhead in this life. Hogy vissza tudjunk menni Istenhez ebben az életben. That's what going back to Godhead means. Ez jelenti visszamenni Istenhez. You have to be a lover of Krishna. Krishna szeretővé kell válni. To be a lover of Krishna, you have to do 2 things. Ahhoz, hogy Krishna szerető legyél, 2 dolgot kell csinálnod. As Govinda Swami Maharaj said yesterday in his lecture, ahogy Govinda Maharaj tegnap említette a lectőben, Sukirtinanu, you have to do Sukirtan. Sukirtanát kell végezni. Just like last night, it was just all hours and hours of Sukirtan. Mint tegnap este óránkon keresztül csak szólt a Sukirtan. But same Sukirtan when you're sitting down and chanting japa. De ugyanez a Sukirtan, amikor leülsz és japázol. Great depending on somebody else, but you have to be able to do it yourself. Jó valaki másra bízni magad, de neked egyedül is kell tudni ezt csinálni. So you have to be able to chant Hare Krishna nicely, and you have to read Prabhupada's books. Képesnek kell lenned szépen énekelni a Hare Krishnát, és olvasnod kell a könyveket. You have to study Prabhupada's books. Tanulmányoznod kell Prabhupád könyveit. You have to know how to extract the Krishna prema pradayate. Tudnod kell, hogy lehet kivonni belőle ezt a Krishna prema pradayate. Then this phrase of going back to Godhead, then it really works. És akkor működik igazából ez a kifejezés, hogy visszamenni Istenhez. And Prabhupada complained we didn't do that. És Prabhupada panaszkodott, hogy ezt nem csináljuk. The chanting we're more accustomed to. Az éneklés az jobban ment. But not reading, but studying Srila Prabhupada's books because they are textbooks. És nem olvasni kell Prabhupád könyveit, hanem tanulmányozni kell azokat, mert ezek tankönyvek. I was just somewhere. Voltam valahol. And we did a program, and some devotees came in. Tartottunk egy programot, és jött néhány bakta. One devotee from India who's introduced as a Bhagavatam scholar. Jött egy bakta Indiából, és úgy mutatták be, hogy ő egy Bhagavatam tudós. Oh, he gives Bhagavatam seminars and he quotes hundreds and hundreds of shlokas. Bhagavatam szemináriumokat tart, és sok száz verset idéz.
I asked him, what's the ultimate purpose of Srimad Bhagavatam? És megkérdeztem tőle, hogy mi a Srimad Bhagavatam végső célja. He was like stunned for a minute. Pillanatig így megdöbbent. He said, Krishna Prema. És azt mondta, hogy Krishna Prema. I said, tell me more. Mondtam, hogy mondjál többet. Anyway, but there wasn't more. De nem volt több, amit mondhatott volna. So, not just about memorizing a lot of verses. Tehát nem csak memorizálni kell sok-sok verset. But what Chaitanya Mahaprabhu, whomever he met, he asked. Chaitanya Mahaprabhu bárkivel találkozott, mindig feltette a kérdést. What's the ultimate goal of life, and what's the process for attaining it? Mi az élet végső célja, és milyen folyamattal lehet elérni azt? Sukirtinanu. Then it says, smrityo kramena rasana manasa niyodya tishta vrajatad anugami jananugami. So Rupa Goswami gives this as the essence of all advice. I take it that Upadeshamrita is already the nectar, the essence of all Upadesh. Tehát ezt a verset adja Rupa Goswami, mint a tanítások lényege, és úgy tekintem, hogy az Upadeshamrita már önmagában a tanításoknak, az upadésának a nektárja vagy lényege. Now in this 8th verse, Rupa Goswami just summarizes what you have to do. És itt a 8. versben Rupa Goswami összefoglalja, hogy mit is kell tenned. And when we do that thing in the way that Srila Prabhupada teaches, then we become lovers of Krishna. És amikor ezt úgy tesszük, ahogy Srila Prabhupada tanítja, akkor megszeretjük Krishnát. Krishna Maharaj told me that 1977 Srila Prabhupada was talking to his friend Bhagatji. Krishna Maharaj mondta nekem, hogy 1977-ben Srila Prabhupada barátjával, Bhagatjival beszélgetett. I think our Krishna consciousness movement has spread too far. Hogy azt hiszem, hogy a Krishna tudatos mozgalmunk túlságosan messzire terjedt. When I was in London, one of our current GBC members, he asked to talk. Amikor Londonban voltam, akkor az egyik jelenlegi GBC tag megkérte, hogy beszéljen. He wanted to know how and why I was so successful in establishing my succession. Tehát tőlem kérdezte, hogy azt akarta tudni, hogy vagyok ennyire sikeres az én utódlásomat megszervezni. I said, I didn't do anything, I just have Radha Krishna Prabhu. Mondtam, hogy hát én nem csinálok semmit, csak itt van Radha Krishna Prabhu. He's my success in succession. Ő az én sikerem az utódlásban. He said, but if you had one suggestion for developing a formula for succession, what would you say? És ő kérdezte, hogy de hogyha lenne egy javaslatod, hogy hogyan lehet ezt az utódlást sikeressé tenni, az mi lenne? I told them, stop opening temples. Mondtam, hogy hagyjátok abba ezt a templomnyitást. Don't open any more temples, we got enough. Ne nyissunk új templomokat, van elég. What's the point of having many temples when you can't even solve who's going to manage them? Mi értelme van új templomokat nyitni, amikor nem tudjuk megszervezni, hogy ki fogja vezetni őket? So first, solve the problem of management and succession for existing temples. And when that's rolling smoothly, then open more. Amikor megoldottuk azt, hogy a jelenleg már létező templomokat vezetik, és azoknak az utódlása megoldott, akkor nyissunk új templomokat. Prabhupada said, boil the milk. Prabhupada mondta, hogy forraljuk a tejet. He said, I think we have spread enough. Azt mondta, hogy azt gondolom, hogy most már elég messzire terjedtünk. Now we should boil the milk. In other words, forraljuk a tejet. Srila Prabhupada was saying that devotees need to go as
His Holiness Gaur Govinda Swami Maharaj would say, go deeply, go down into Krishna consciousness. Srila Prabhupada azt mondta, hogy ez azt jelenti, hogy ahogy ugye Gaur Govinda Maharaj szokta mondani, hogy menjünk mélyen bele, menjünk le a Krishna tudatba. Sukirtan means going deep into the holy name. Sukirtan azt jelenti, hogy mélyen elmerülünk a szent névben. Nasta praeshu badreshu nityam bhagavata sevya means you go deeply into Srimad Bhagavatam. Ez a vers azt jelenti, hogy mélyen elmerülünk a Srimad Bhagavatamban. And when you have this opportunity to associate with devotees, then serve them, love them, associate with them. És amikor lehetőségünk van a baktákkal társulni, akkor szolgáljuk őket, szeressük őket, társuljunk velük. In the way that it's described in Chaitanya Charitamrita. Úgy, ahogy arról a Chaitanya Charitamrita beszél. Be very careful of Vaishnava aparad. Nagyon óvakodjunk a Vaishnava aparáttól. Jadi Vaishnava aparadi uti hati mata. Chaitanya Mahaprabhu said this creeper which is growing and developing into love for Krishna. Chaitanya Mahaprabhu mondja, hogy ahogy ez a kúszó növény nő és fejlődik, hogy a Krishna iránti szeretetté váljon. You can cut it down just by committing this Vaishnava aparad. Ezt ki tudjuk vágni a Vaishnava aparád elkövetésével. Don't gossip. Ne pletykáljunk. Don't talk about. Don't criticize devotees. Ne beszéljünk, ne kritizáljunk baktákat. That's already a hard enough service for the leaders of the movement. Ez egy elég nehéz szolgálat már így is a mozgalom vezetői számára. Some devotees, oh yes, when devotees were going around Krishna Balaram Mandir. Amikor a bakták mentek körbe a Krishna Balaram templomban. And everyone was saying, oh, Srila Prabhupada, Surabi has done so well. És bakták mondták, hogy Srila Prabhupada, Surabi olyan szép munkát végzett. And Prabhupada said, yes, you can praise him, but I have to criticize him. És akkor Prabhupada mondta, hogy igen, ti dicsőíthetitek őt, de nekem kritizálnom kell. That is my duty. Ez a dolgom. Even Vaishnavas who have come to the stage of ecstatic devotion. Amikor Vaishnavák elérik az extatikus odaadás szintjét. And attain their spiritual identity. És megértik a lelki identitásukat. By offense to a Mahabhagavat, they will lose their, they can lose their swarup to become demoted to a lower. Hogyha sértést követnek el egy Mahabhagavata ellen, akkor elveszthetik a szvarupájukat, hogy egy alacsonyabb szintű szvarupát kapjanak. From Madhurya Ras down to Sakya Ras. A Madhurya raszából lejöhet valaki a Sakya raszába. And so on. És így tovább. So Rupa Goswami is writing this. Rupa Goswami írja ezt. So we need to, Chaitanya Mahaprabhu said, yes, here is Krishna Prema, take it. Chaitanya Mahaprabhu azt mondta, hogy itt van a Krishna Prema, fogjátok. Srila Prabhupada is giving us Krishna Prema. Srila Prabhupada adja nekünk a Krishna Prémát. But he said you have to fence your efforts at getting Krishna Prema must be fenced around. De azt mondta, hogy ez az erőfeszítés, hogy a Krishna Prémát elérjük, köré az erőfeszítés köré kerítést kell építenünk. Anyway, stay in that nice space. Minden esetre maradjatok ezen a szép helyen. Shelter of Krishna's, Srila Prabhupada's lotus feet. Srila Prabhupada lótuszlábának a menedékében. But you have to know Srila Prabhupada. De ismernetek kell Srila Prabhupádot. Which is not an easy thing. Ami nem egy könnyű dolog. Especially in Srila Prabhupada's absence. Főleg Srila Prabhupada távollétében. Still, we have Prabhupada's books. De még mindig ott vannak Prabhupada könyvei. We have
biography of Srila Prabhupada. Van életrajzunk Srila Prabhupádról. We have Satsvarup Maharaj's biography. Ott van Satsvarup Maharaj életrajza. And so many others as well. És annyi másik. So, that will be the real success. Ez lesz az igazi siker. Bricks, it's easy to build temples. Téglákból könnyű templomokat építeni. More difficult to make one pure devotee than to build this temple. Nehezebb egy tiszta baktát csinálni, mint egy ilyen templomot építeni. And so Srila Prabhupada said, even if I just make one, that I will be successful. És mégis Srila Prabhupada is azt mondta, hogy ha csak egyet létrehozok, az már siker lesz. Anyway, thank you all for listening here attentively. Köszönöm mindenkinek, hogy ilyen figyelmesen hallgatott. And my thanks to my illustrious God brothers. És köszönetem a ragyogó Isten testvéreimnek. For sort of churning the nectar. Hogy így köpülték a nektárt. And bringing back that feeling of what it's like to be with Srila Prabhupada. És hogy visszahozták ezt az érzést, hogy milyen is Srila Prabhupáddal lenni. Govinda Swami Maharaj, speak to your heart's content. Just a few things that I thought of when Sivarama Maharaj was speaking. Csak néhány dolgot szeretnék említeni, ami eszembe jutott, hogy Sivarama Maharaj beszél. And one thing is the books. Az egyik dolog a könyvek. In 1972, we were in New Vrindavan for Janmashtami and Srila Prabhupada's vyasa-puja. 1972-ben új Vrindávonban voltunk Janmashtami és Srila Prabhupada vyasa-pujáján. Were you all there, Candramauli Maharaj? I came in 73. Maharaj, were you there? So we were there for Srila Prabhupada's Janmashtami celebration, vyasa-puja celebration. Ott voltunk a Janmashtami és Srila Prabhupada vyasa-pujájának az ünnepén. And it was really austere. És nagyon lemondott volt. It was just, New Vrindavan was not developed at all. Új Vrindában egyáltalán nem volt még kiépítve. And it was terribly austere. Rettenetesen lemondott volt. But Srila Prabhupada was there. De ott volt Srila Prabhupada. So we were in complete ecstasy. Ezért teljes extázisban voltunk. And I had already migrated to, I think I'd migrated, maybe it was 72 or 73. I think it was 72. I migrated to Toronto. És 72 vagy 73 lehetett, azt hiszem, addigra már Torontóban voltam. At any rate, two devotees one evening, one devotee named Jagadish and one devotee named Rochan, they needed to go to Srila Prabhupada's room for some point. És egyik este egy Jagadish és egy Lochan nevű baktának valamiért Srila Prabhupada szobájába kellett mennie. And they were shown in. Bevitték őket. And they offered their obeisances to Srila Prabhupada. A hódolatukat ajánlották Srila Prabhupádnak. And Srila Prabhupada was sitting there absorbed in reading Krishna book. És Srila Prabhupada ott ült és elmerült a Krishna könyvben. And the devotees were amazed. És ez a baktákat meglepte. And finally, when Srila Prabhupada gave them attention, one of the devotees said, és aztán, mikor végre odafigyelt rájuk Srila Prabhupada, az egyik bakta azt mondta, Srila Prabhupada, we didn't know that you read your own books. Srila Prabhupada, mi nem tudtuk, hogy te olvasod a saját könyveidet. And Srila Prabhupada said, but I did not write these books. És Srila Prabhupada mondta, hogy de ezeket a könyveket nem én írtam. He said, Krishna wrote these books. Krishna írta ezeket a könyveket. So much importance is there in Srila Prabhupada's literatures. Annyira fontosak Srila Prabhupada könyvei. And yesterday I had mentioned at the beginning of the class that I had no time for preparation. És tegnap a lecke elején mondtam, hogy nem volt időm készülni. So I sort of made two quick plans. És akkor két gyors tervet szőttem. One plan was what I did. Az egyik az volt, ami lett.
But plan B was just to read the Krishna book. A B tervem az volt, hogy csak olvasom nektek a Krishna könyvet. And I told Radha, I said, please bring Krishna book. És mondtam a Radha-nak, hogy kérlek, hozz egy Krishna könyvet. Because during that Janmashtami celebration that year in New Vrindavan, Mert abban az évben az új Vrindávani Janmashtami fesztivál során Srila Prabhupada came to the temple room sometime in the evening. Srila Prabhupada valamikor este felé jött a templom szobába. I think it was a little later in the evening. Hiszem, hogy kicsit később volt már este. And the New Vrindavan devotees, they had arranged very nicely that all of them were inside the temple and all of us were outside. És az új Vrindávani templomok valahogy úgy szervezték az egészet, hogy ők mindannyian a templomon belül voltak, mi pedig mind kívül voltunk. And it was raining. És esett az eső. It was a true Janmashtami. Igazi Janmashtami volt. It was raining. Esett az eső. New Vrindavan was muddy. Új Vrindában sáros volt. I remember seeing His Holiness Hridayananda Maharaj using his danda and basically climbing up the hill to the temple by using his danda to get through the mud. Emlékszem, Hridayananda Maharaj a dandáját használta, mint egy ilyen bot, a szószoros értelmében, hogy fölmásszon a And hegytetejére a sárban. the original temple room had very low windows. És az eredeti templomszobának nagyon alacsonyan voltak az And sort of, ablakai. they swung out like Így this nyíltak, at an angle. egy ilyen szögben. And for us to see inside, we had to squat down and put our head through the window. És ahhoz, hogy be tudjunk nézni, ahhoz le kellett googolni, és úgy bedugni a fejünket So az the head ablakon. was in the temple and everything else was getting rained on. Szóval a fejünket bedugtuk a templomba, és amúgy minden más részünk megázott. And Srila Prabhupada came to the temple. És akkor jött Srila Prabhupada a templomba, And he sat down on the leült vyasa-sana. a vyasa-szára, And he just sat perfectly straight. tökéletesen egyenesen ült, And he said, read Krishna book. és azt mondta, hogy olvassátok a Krishna könyvet. And just for hours, I don't know how many hours, I can't recall, but for hours, Srila Prabhupada just sat there, and Radha Vrindavan Chandra, they stayed open, and Prabhupada was just staring at the deities and hearing the pastimes of Krishna. És nem tudom, hogy ez hány óráig tartott, de hosszú órákon keresztül Srila Prabhupada ott ült, és csak nézte Radha Vrindavan Chandrát, és hallgattuk a Krishna könyvet. And then another anecdote about Prabhupada's love for his Egy másik devotees, anekdota a Prabhupád bakták iránti szeretetéről, which I may have heard here for the first time, but I'm not sure. amit lehet, hogy itt hallottam először, de nem vagyok biztos benne. And it was a story told by Malati Devi. És Malati Devi mesélte ezt a történetet. And everybody knows Malati Devi. Mindenki ismeri Malati Devit. You know, even when I joined in 1971, you know, she and Shamsundar were already legends of ISKCON. Amikor én 71-ben csatlakoztam, akkorra már Malati Devi és Shyama Sundar már legendásak voltak az ISKCON-ban. So Srila Prabhupada went to Mayapur. Srila Prabhupada elment Mayapurba, And all they had was Srila Prabhupada's Bhajan Kutir. és akkor még csak Srila Prabhupada Bhajan Kutirja létezett ott. And I mean, there was really nothing in Mayapur at that time. Akkoriban Mayapurban semmi nem volt. There were a few Gaudiya Mats, Volt néhány Gaudiya Mat, but there was nothing. de amúgy nem volt semmi. And every day Malati Devi had to cook lunch for Srila Prabhupada. És Malati Devinek kellett minden nap ebédet főzni a Srila Prabhupádnak. And she would go to Prabhupada early in the morning, and Prabhupada would say, this is what to prepare. És minden reggel ment Prabhupádhoz, és Prabhupád megmondta, hogy mit főzzön. Then she had to go fight with some cranky brahmachari or cranky sannyasi who was in control of the petty cash to get some money for buying the vegetables. És akkor meg kellett harcolnia valamilyen ilyen fukar brahmacsárival vagy szanyászival, hogy egy kis pénzt kaphasson ahhoz, hogy megvegye a zöldségeket. Then she had to walk down the road to the ghat, Akkor le kellett sétálnia a gáthoz,
take a little boat across the Ganga, és kis hajóval át kellett menni a Gangán, walk up to the sabji market, föl kellett menni a zöldségpiacra, deal with the Bengalis in the market, ott a piacon a bengálikkal volt a dolga, come back to the temple, tehát tőlük kellett megszerezni a zöldséget, aztán visszajött a templomba, cook, meg kellett főznie, have everything exactly ready by 1 o'clock. és egyre mindennek készen kellett lennie. And she would serve Prabhupada. És ő szolgálta Prabhupádot. And then after she'd leave the room, the bell would ring. És aztán, amikor kiment a szobából, akkor hallotta a csengőt. And Prabhupada would say, "Why did you make my doll this way? És akkor Prabhupád kérdezte, hogy miért így csináltad a dálomat? Haven't I instructed you to make the doll differently?" Nem elmondtam, hogy csináld a dált másképp? And she'd say, "Sorry, Prabhupada, I'll try harder." És ő csak mondta, hogy bocsánat, Prabhupád, majd And she jobban said próbálom. every day she was doing this, and every day Prabhupada was chastising her. És akkor mondta, hogy minden nap ezt csinálta, és Prabhupád minden nap megszitta. And then she said one day she just really got up early. Mondta, hogy egy nap nagyon korán kelt, She chanted her japa perfectly. tökéletesen dzsapázta a köreit, She really wanted to be in good consciousness. nagyon jó tudatban akart lenni, She cooked everything for Prabhupada. megfőzött mindent Prabhupádnak, She served it. felszolgálta, The bell rang. szólt a csengő. Why did you put more salt on my plate? Miért tettél több sót a tányéromra? And when that happened, she said, I can't do this anymore. És amikor ez történt, akkor azt mondta, hogy hát ezt én nem tudom So folytatni. then she decided the next morning she was going to go in and tell Srila Prabhupada, I'm sorry, but I just can't do this. És akkor gondolta, hogy holnap reggel bemegyek, és majd megmondom Srila Prabhupádnak, hogy ezt én nem tudom And when she folytatni. walked in that morning, Prabhupada looked at her És amikor reggel bement Prabhupádhoz, and Prabhupád said, ránézett, today my god brothers are coming for prasadam. és akkor mondta, hogy ma jönnek az Isten testvéreim praszádamra. And I want you to cook exactly like this. És azt akarom, hogy pontosan így főzzél. And please make sure it is perfect. És légy szíves, biztosíts, hogy tökéletes legyen. And she said she was just stricken with terror. És mondta, hogy rettegett. And so she did the whole thing. She went, she purchased, she came back, she cooked. Mondta, hogy megcsinált mindent, elment, bevásárolt, visszajött, megfőzte. And then at 1 o'clock, she went to Prabhupada's room with a plate. És akkor egykor bevitte a tányért Prabhupád And she szobájába. looked in, És hogy benézett, and there were so many of these, like, elderly, very grave-looking sadhus sitting in there. és ott volt sok idősebb, nagyon komolynak tűnő szádú. She says she became so intimidated Mondta, hogy annyira zavarba jött, and so terrified. annyira rettegett. She said, I pulled my sari over my face. Mondta, hogy a szárimat egészen az arcom elé lehúztam, I got down on my knees. térdemre ereszkedtem, I crawled across the room and put Prabhupada's thali in front of him. térden odamásztam Prabhupád asztalához a I tányérral, turned around, I started to crawl back out. megfordultam és elkezdtem kimászni. And when she was going out, Srila Prabhupada said, this is my, speaking to the God brothers, És amikor ment kifelé, akkor Srila Prabhupád megszólalt, és az Isten testvéreihez beszélt. this is my disciple, Malati Devi. Tehát ő az én tanítványom, Málati Dévi. She loves me so much. Annyira szeret engem, If I tell her to pick up a knife and cut her throat, she'll pick up a knife and cut her throat. ha azt mondom neki, hogy fogjon egy kést és vágja el a torkát, akkor meg fog fogni egy kést és elvágja a torkát. And I love her so much, És én annyira szeretem, I would gladly do the same for her. hogy én ugyanezt megtenném érte. So, it's the nature of Srila Prabhupada's love. Ez Srila Prabhupád szeretetének a természete. You know, Srila Prabhupada, he would give, he could be the rose, he could be the thunderbolt. Srila Prabhupád tudott rózsaszírom is lenni, és villámcsapás is. For those who could handle rose level, he would give rose level. Aki a virágszírom szintet bírta, azoknak a virágszírom szintet ajánlotta. But for those who would handle the thunderbolt, he would definitely give the thunderbolt. De akik elbírták a villámcsapást, azok megkapták a villámcsapást is. And one who got the thunderbolt
was His Holiness Tamal Krishna Goswami. És az egyik személy, aki kapta ezt a villámcsapást, az ő szentsége Tamal Krishna Goswami volt. But it never affected his mood of loving devotion to Srila Prabhupada. De ez sohasem befolyásolta az ő szerető hangulatát Srila Prabhupada iránt. When Srila Prabhupada would chastise him, he would just make him love Prabhupada more and more. Amikor Srila Prabhupada megszitta őt, akkor csak még jobban szerette Prabhupada. Okay, Srila Prabhupada ki jai. There was just one anecdote I wanted to pass on. Van egy történet, amit el akartam mesélni. Really showed Srila Prabhupada how much he appreciated his followers' efforts. Ami megmutatja azt, hogy Srila Prabhupada mennyire értékelte a követői erőfeszítéseit. Srila Prabhupada was with quite a few senior devotees. Srila Prabhupada több idősebb baktával volt. And he was speaking with one devotee who repeatedly is falling down. És beszélt egy baktával, aki újra és újra leesett. Now, you should know, one thing is that it was a very, very rare occasion that Srila Prabhupada would speak alone with a devotee. Azt tudjátok, hogy nagyon-nagyon ritka volt az, hogy Srila Prabhupada úgy beszélt egy baktával, hogy csak kettesben voltak. So there may be, the whole room may be generally full. This is of some senior devotees. Tehát lehet, hogy sok-sok idősebb bakta volt a szobájában. Or if the topic of your discussion is about someone else, as soon as you mention his name, Prabhupada would say, call him in. Vagy amint valaki másról volt szó, akkor Prabhupada rögtön mondta, hogy hívjátok ide. So it wasn't like it was private discussions. Nem voltak vele ilyen magánbeszélgetések. So here's this devotee in the presence of, say, other sannyasis or GBC men. És ott volt ez a bakta más szannyászik, GBC tagok jelenlétében. And he's telling Srila Prabhupada, I just, I've just been, breaking the principles over and over again. És akkor mondta Prabhupada, újra és újra megszegem a szabályokat. So, and the devotee started crying. A bakta elkezdett sírni. So then Srila Prabhupada was just looking. Prabhupada csak figyelte. And then he sort of was addressing the devotees present. És a jelenlévő baktákat szólította meg. He said, just see how he's struggling on behalf of Krishna. Hogy nézzétek meg, hogy mennyit kínlódik Krishnáért. So here's someone who's having so much difficulty. Prabhupada's not seeing, he's got problems. Itt van valaki, akinek annyi nehézsége van, de Prabhupada nem azt látja, hogy problémái vannak. He's trying so hard but he's still struggling. He's still here. Mondja, hogy de hogy mennyire próbálkozik, de próbálkozik, és még mindig itt van. Just one other point. Még egy dolog. You've all read the history of Srila Prabhupada. Mindannyian olvastátok Srila Prabhupada And történetét. you know how in 77 his health was in such drastic decline. És tudjátok, hogy 77-ben milyen drasztikusan megromlott az egészsége. And it was for us who were there, who could observe, it was really something phenomenal. És azoknak, akik ott voltak, ez egy nagyon különleges dolog volt. I mean, practically speaking, Srila Prabhupada was just bone with skin hanging on it. Tehát gyakorlatilag Prabhupada csont és bőr volt. But perfect consciousness. De tökéletes tudatban volt. And near the end of his life, Az élete vége felé Srila Prabhupada was becoming frustrated. Srila Prabhupada frusztrált lett.
that the devotees kept begging him to stay in this world. A bakták könyörögtek, hogy maradjon itt a világban. And he used to kindly appeal to his devotees. És kedvesen kérte a baktáit. What is wrong with dying? Mi baj van a meghalással? Why don't you just allow me to die? Miért nem hagytok csak meghalni? And then all the devotees, because they had so much concern what would happen if Prabhupada left, they said, no, you can't, Prabhupada, please. És mivel a bakták annyira aggódtak, hogy mi lesz, a Prabhupád nem lesz itt, mondták, hogy nem, Prabhupád, ezt nem teheted, kérünk. So then, after he came back to Vrindavan in October, Amikor októberben visszajött Vrindavanba, you know, at a certain point, Srila Prabhupada said, now I have an instruction for you. egy ponton Srila Prabhupada azt mondta, hogy most van egy utasításom a számotokra. I have trained you all. Képeztelek mindannyiatokat. I have taught you what you need to know. Megtanítottam nektek, amit tudnotok kell. Now just treat me as if I'm dead. Not just? He said, No, he said, now treat me as if I'm dead. Úgy bánjatok velem, mintha halott lennék. And let me do what I want to do. És hadd csináljam azt, amit én akarok csinálni. So he got this idea that he was going to go on parikram all over India. És akkor volt ez a gondolata, hogy most ő parikramára megy és bejárja Indiát. And if you listen, you can hear there was so much discussion. És ha hallgatjátok, akkor látjátok, hogy mennyit beszélgettek a bakták. And then it came down from India level to I want to do Govardhan Parikram. És akkor az India parikrám szintjéről lement odáig, hogy Govardhan parikrámot akar csinálni. On Govardhan Puja, I want to do Govardhan Parikram. Govardhan Puján, Govardhan parikramára akarok menni. And the devotees were in shock. És akkor a bakták megdöbbentek. Because they were like the road between ISKCON and Govardhan back then was like non-existent. Mert akkoriban az ISKCON és a Govardhan hegy közötti út nem létezett. Prabhupada said, what is the problem? Prabhupada mondta, hogy mi a probléma? He said, have Lokanath bring bullock cart. Mondta, hogy Lokanath hozzon egy ökrösszekeret, Put my bed on bullock cart. tegyétek rá az ágyamat, We will go. és akkor elmegyünk. We will have picnic on the way. Útközben piknikezünk. And the devotees were thinking, but one bump, És akkor a bakták azt gondolták, one bump in the road, Prabhupada could just leave his body because he's so fragile. hogy csak egyetlen zökkenés olyan hatással lett Prabhupádra, hogy elhagyja a testét, mert annyira törékeny. And our Tamal Krishna Goswami Maharaj, És a Tamal Krishna Goswami Maharajánk, he had this task neki volt ez a feladata, of always fulfilling whatever his spiritual master wanted. hogy mindig beteljesítse azt, amit a lelki tanítómestere akart. And he was such a master at always fulfilling what Srila Prabhupada wanted. És annyira mestere volt ennek, hogy mindig beteljesítse azt, amit a Srila Prabhupada But akart. this entire thing about parikram was just literally making him go crazy. De ez a parikrama gondolat, ez szó szerint megőrítette. And then there was a group of devotees Volt egy csoport bakta, who said, he is the acharya, akik azt mondták, hogy ő az ácsárja, he is the guru. ő a guru. He has said, I want to go on Govardhan Parikram. Azt mondta, hogy Govardhan parikramára akar menni. If you don't take him, you're not being faithful to the order of the spiritual master. Ha nem visszük el, akkor nem vagyunk hűségesek a lelki tanítómester utasításához. So it was really like crisis level in Vrindavan. Igazi krízis volt akkor Vrindavanban. And the night before Govardhan Puja, there was a meeting in the lobby of the guest house. A Govardhan Puja előtti este volt egy ilyen találkozó a vendégház tetején. Those who were against taking Prabhupada on Parikram, those who wanted to take Prabhupada on Parikram. Ott voltak azok, akik ellenezték, hogy Prabhupádot parikramára vigyék, és ott voltak azok, akik meg And azt since we akarták, were all hogy in vigyék. our 20s, És mivel mind ilyen 20 évesek voltunk, it was getting to the point of resolving the problem kezdtünk eljutni odáig, hogy megoldjuk a problémát with fists. ökölharccal. And then all of a sudden we looked up and Prabhupada's servant Upendra Prabhu walked in. És akkor, ahogy felnéztünk, láttuk, hogy Prabhupád szolgája, Upendra Prabhu He megjelent. walked in and he said,
His Divine Grace is asking this assembly a question. És akkor azt mondta, hogy ő isteni kegyelme egy kérdést küldött ennek a gyülekezetnek. And everybody's head turned. Mindenki oda nézett. And waiting for the question from Prabhupada. Vártuk, hogy mit kérdez Prabhupada. Prabhupada said, "Who has called this Istagosti without inviting me?" És Prabhupada azt kérdezte, hogy ki hívta össze ezt az istagostit anélkül, hogy engem meghívtatok volna. Meeting dismissed. A gyűlést felbontjuk. So we were like, and then Srila Prabhupada, he had an idea. Srila Prabhupádnak volt egy ötlete. He said, you call Srila Kinchana Krishnadas Babaji. Mondta, hogy hívjátok Akincsana Krishnadas Babajit. And whatever he says I should do is what I will do. És amit ő mond, azt fogom csinálni. Because he loves me so much, he will only tell me for my best interest. Mert ő annyira szeret engem, hogy biztos, hogy azt fogja mondani, ami nekem a legjobb. So the car went to bring Babaji Maharaj. Elment az autó Babaji Maharajért. Now there's a backstory. Van egy háttértörténet. That Babaji Maharaj was deliberately ambushed by His Holiness Bhakti Charu Maharaj when Babaji Maharaj came into the house. Bhakti Charu Maharaj szándékosan így letámadta Babaji Maharajot, amikor bejött a házba. And Bhakti Charu Maharaj literally with tears in his eyes was begging Babaji Maharaj. Bhakti Charu Maharajnak folytak a könyvek a szeméből, és mondta neki, hogy ne engedd, hogy menjen. Mondd neki, hogy ne menjen, kérlek. And Babaji Maharaj was saying, but he is my senior. How can I instruct him? És akkor Babaji Maharaj mondta, hogy hát ő nálam idősebb, hogy mondhatnék én neki egy utasítást? Said, but you love him, please tell him not to go. De te szereted őt, mondd neki, hogy ne menjen. So now listen to the transcript. És akkor hallgassátok meg az átiratot. And you hear Babaji Maharaj enters the room. Hallani, hogy Babaji Maharaj belép a szobába. And he goes up on the bed next to Prabhupada. És oda megy az ágyhoz Prabhupada mellé. And you know that. És tudjátok, because they always kept the microphone next to Prabhupada. Mert a mikrofon mindig Prabhupada And when mellett Babaji volt. Maharaj gets on the bed next to Prabhupada, you start hearing Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram, Hare Hare. És amikor Babaji Maharaj oda ment az ágy mellé, akkor ezt lehet hallani. And then all of a sudden, Tamal Krishna Maharaj comes into the room. És akkor hirtelen Tamal Krishna Maharaj belép a szobába. Really at the end of his wits, at wits end, at the end of his teljesen in a elvesztve a total state of türelmét. frustration, Nagyon frusztráltan. and listened to Tamal Krishna Maharaj. És hallgatta Tamal Krishna Maharajot. He said, your divine grace, Azt mondta, hogy isteni kegyelme, I am your disciple. én a tanítványod vagyok. And my sole duty of life is to do whatever you ask me to do. Az életem egyetlen kötelessége az, hogy azt csinálom, amit te kérsz tőlem. But you're asking me to facilitate a service that may kill you. De most azt kéred tőlem, hogy egy olyan szolgálatot nyújtsuk, ami a halálodhoz He vezethet. said, Srila Prabhupada, I'm going out of my mind. I don't know what to do. Srila Prabhupada, megőrülök, nem tudom, hogy mit csináljak. And Srila Prabhupada immediately says, I will not go. És akkor Srila Prabhupada rögtön mondja, hogy nem megyek. He said, you have done so much for me. Mondta, hogy olyan sokat tettél értem. He said, you've shown me so much love. Annyi szeretetet nyilvánítottál felém. How ungrateful would I be to you if I did that? Milyen hálátlan lennék feléd, hogyha ezt tennék. I won't go. De nem megyek. And then you heard Babaji Maharaj. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. És akkor hallani Babaji Maharajot. I mean, Tamal was like at the end. Tamal egészen a végét járta. He just didn't know, where to go next with the situation. Nem tudta, hogy most hogyan tovább. But Prabhupada said, I won't go. Akkor Prabhupada mondta, hogy nem megyek. It would be so ungrateful of me. Olyan hálátlan lennék.
he said, it is so ungrateful of me putting you in so much anxiety. Egy olyan hálátlan dolog a részemről, hogy ennyi aggodalmat okozok neked. Because of the seva that you've done for me. Amiatt, a szolgálat miatt, amit végeztél That's how Prabhupada nekem. was. Ilyen volt Prabhupád. And then I could remember when I was in Toronto. És emlékszem, Can I just interject? Because there was Tamal and Bhavananda Maharaj was also with him. ott volt Tamal és Bhavananda Maharaj is. And just not much earlier, there was this attack on Mayapur. Nem sokkal korábban egy támadás érte Mayapurt. Anyway, it's a long story, but anyway, there's a whole few hundred Muslims attacked Mayapur. Hosszú történet, de több száz muszlim megtámadta Mayapurt. And they had a gun, shotgun, and so Bhavananda Prabhu discharged the shotgun, and then it hurt a few of the people. Volt Bhavananda Maharajnak egy puskája, és akkor ezzel lőtt egyet, és akkor ez így szétoszlatta őket. And then everybody else scattered. Valakit eltalált, és a többiek meg így szétszélettek. So the police came. Jött a rendőrség. And rather than protecting ISKCON, they then took away the leaders, including Bhavananda. És ahelyett, hogy megvédték volna az ISKCON-t, elvitték a vezetőket, köztük Bhavanandát is. And they made specifically, they put Bhavananda in chains. Igaziból láncokba verték So chains means, you know, Bhavanandát. when your hands are chained together and your hands are chained to your feet. Tudjátok, van az, amikor így bilincset raknak az ember kezére, és összeláncolják, és a lábaiddal is összeláncolják. And they made him walk through the streets of Krishnagar. És így kellett végigmenni a Krishnanagar utcáján. The whole idea was to sort of discredit. Az egésznek a célja ISKCON. az volt, hogy lejárassák az ISKCON-t. But Krishnagar was, and it's mostly, well, at that time anyway, there were many devotees. Krishnanagarban akkoriban sok bakta volt. So when Bhavananda Maharaj was going like that, all the people were doing dandavats. Amikor ment így Bhavananda Maharaj, akkor az emberek meg a dandavat hódolatukat ajánlották neki. Anyway, when Srila Prabhupada heard this, and he came directly, and afterwards, of course, they let him go, and then he came to Vrindavan. És amikor ezt Srila Prabhupada hallotta, és persze egy idő után elengedték, és akkor elmehetett Vrindavanba. So when Srila Prabhupada heard the story, he had like tears coming from his Amikor eyes. Srila Prabhupada hallotta ezt a történetet, könybe lábadt a szeme. And Tamal Krishna Maharaj and Bhavananda Maharaj were very good friends. És Tamal Krishna Maharaj és Bhavananda Maharaj nagyon jó barátok So voltak. when they came together, you could think this is sort of the picture in Srila Prabhupada's mind. És amikor együtt voltak, akkor hogy ez a kép volt Srila Prabhupada fejében. And then he told Babaji Maharaj, just see how much they love me. És akkor így mondta Babaji Maharajnak, hogy nézd, mennyire szeretnek. He turned to Babaji Maharaj. He said, this is Tamal Krishna Goswami and this is Bhavananda Maharaj. Odafordult Babaji Maharajhoz, és mondta, hogy ez itt Tamal Krishna Maharaj és Bhavananda Maharaj. They love me so much. Annyira szeretnek. He said, Tamal Krishna is my right hand, Bhavananda is my left hand. Mondta, hogy Tamal Krishna a jobb kezem, Bhavananda a bal kezem. And even to this day, if you have the opportunity to meet Bhavananda, Mai napig, hogyha lehetőségetek van találkozni he always Bhavanandával, says, I am the left hand. akkor szoktam mondani, hogy én vagyok a bal kéz. You know. And the other point that I wanted to bring up, there's so many points, but another point is when But he doesn't just say that. Because there was he became very, very popular in Bengal. Bhavananda Maharaj nagyon népszerűvé vált Bengálban. And so they started calling him an incarnation of Vishnu. És elkezdték őt Vishnu inkarnációjának hívni. So
This came to Prabhupada, when I said, Prabhupada, you know, they're calling me an incarnation of Vishnu. És akkor mondta Prabhupádnak, hogy Prabhupád Vishnu inkarnációjának hívnak. So once when Prabhupada was talking with some, I don't know, God brothers or guests. Egyszer Prabhupád, nem tudom, hogy Isten testvéreivel vagy vendégekkel beszélgetett. So without explaining anything, Bhavananda was in the room. Anélkül, hogy bármi magyarázatot fűzött volna hozzá, ott volt Bhavananda a szobájában. Prabhupada said, "Oh, this is Bhavananda Maharaj. He's an incarnation of Vishnu." Prabhupád mondta, hogy itt van Bhavananda Maharaj, ő Vishnu inkarnációja. So if you have a longer talk with Bhavananda, he also said, "I'm also an incarnation." Így, ha valaki hosszabban beszélget Bhavanandával, akkor ezt is hozzáteszi, hogy én Vishnu inkarnációja vagyok. Bhavananda and Prabhupada were talking about beauty, physical beauty. Emellett volt, amikor Prabhupáddal a testi szépségről volt szó. Prabhupada's explaining about what makes a woman beautiful and what makes a man beautiful. Prabhupád arról beszélt, hogy mitől lesz gyönyörű egy nő, és mitől lesz gyönyörű egy férfi. So Bhavananda says, Prabhupada, what's a beautiful man look like? Bhavananda mondta, hogy Prabhupád, hogy néz ki egy gyönyörű férfi? Prabhupada gives criteria. Prabhupád említett néhány jellemzőt. Like you. Mint te. You're the most beautiful man in the world. Azt mondta, hogy te vagy a világ leggyönyörűbb férfije. It's the third thing that he says. Azt mondta, a harmadik dolog. Hare Krishna. Can I say something? Recall. Yes, please. I was just going to say something. There was a couple of things. One was Prabhupada was at an airport. The devotees had greeted him. Prabhupád egyszer egy repülőtéren van, és volt, és a bakták köszöntették. There's a woman reporter. Volt ott egy női újságíró. And she said, you know, you're supposed to be a guru. Why have you got this big car? És akkor mondta, hogy hát te elvileg egy guru vagy, miért van egy ilyen nagy autód? So he said, why are you so envious? Rolls-Royce. No, I don't know if that was the case. No, anyway, Rolls-Royce. It was a Rolls-Royce. Rolls-Royce volt. Okay, if it was a Rolls-Royce. So Prabhupada said, why are you envious? És akkor Prabhupád azt mondta, hogy miért vagy irigy? And then he said, you know, I have many cars. Prabhupád mondta, hogy sok autóm van. And then he said, in Chicago we have 5 cars, in Los Angeles we have 10 cars, in Detroit we have 5 cars, in London we have 3 cars. Londonban van 3. Anyway, she was laughing. És akkor a riporter nevetett. And then I was just going to say something about... I was just going to say in Chicago. Akartam mondani, hogy Chicagóban. The legs. When we picked up Prabhupada in a Rolls-Royce. Amikor Prabhupádért mentünk, Rolls-Royce-ban mentünk érte. And the interviewer said, why are you traveling in a Rolls-Royce? És a riporter kérdezte, hogy miért mész Rolls-Royce-al? He says, I'm the representative of God. És akkor mondta, hogy én Isten képviselője vagyok. I shall be treated as good as God. Úgy kell velem bánni, mint Istennel. If God came to Chicago, then you should pick him up in a gold Rolls-Royce. És akkor mondta, hogy ha Isten jönne Chicagóban, akkor egy arany Rolls-Royce-al kellene So mennie. Rolls-Royce wasn't good enough for me. They should have sent a gold Rolls. És akkor mondta, hogy hát a Rolls-Royce nem is elég jó, egy arany Rolls-Royce kellett volna, hogy küldjenek. Another time, a woman reporter, she said, why have you got a shaved head? Egy másik alkalommal egy női riporter kérdezte, hogy miért van leborotválva a fejed. And she had a short skirt on. És neki rövid miniszoknyája volt. And Prabhupada said, why have you got bare legs? És akkor Prabhupád kérdezte, hogy miért csupasz a lábad? He said, it's better to have a cool head than hot legs. Mondta, hogy jobb a hideg fej, meleg láb. It's the manner. Then he finished it. And then the other one, I was going to Then well, he I said to her, he said, better to have cool head and warm legs and hot head and cold legs. Right. Szóval jobb a hideg fejűnek lenni meleg lábbal, mint forró fejűnek lenni hideg lábakkal. Then I just wanted to say something about Jayananda, because Jayananda was Prabhupada's favorite disciple, really, at the time. Akartam még mondani valamit Jayanandáról, aki akkoriban Prabhupád kedvenc tanítványa So volt. Jayananda was very humble.
Jayananda nagyon alázatos volt. And it was in 1976 he was asked to drive Prabhupada around because he had been a taxi driver in Los Angeles. Not Los Angeles, San Francisco. San Franciscóban is megkértek, hogy ő legyen Prabhupád sofőrje, mert taxisofőr volt. So he used to support the temple by driving a taxi. Úgy támogatta a templomot, hogy taxizott. And he also gave $20,000 or something, his life savings to produce or to print Nectar of Devotion. És $20,000 fizetett, a félretett pénzét odaadta, hogy ki tudják nyomtatni az odaadás nektárját. So he was asked to drive Srila Prabhupada in New York. It was a big year because they'd got permission to have Rath Yatra down Fifth Avenue. Megkérték, hogy ő legyen Prabhupád sofőrje, mert egy különleges év volt, amikor megkapták az engedélyt, hogy megrendezzék a Ratha Játrát az 5. sugárúton. So Tamal Krishna Maharaj asked him to drive Prabhupada around. És akkor Tamal Krishna Maharaj megkérte őt, hogy ő legyen Prabhupád sofőrje. So he said, no, I'm too impure. Azt mondta, hogy nem, én túl tisztátalan vagyok egy ilyen szolgálathoz. And then, you know, Jayananda, he got leukemia. És ő ugye Jayananda leukémiás lett. Means he was going to die, cancer of the blood. Ugye ez egy vérrák. And so, you know, he had all these big lumps on his body. Ilyen nagy daganatok voltak a testén. And instead of buying medicine for himself, he spent the money on the Rath Yatra. Hogy gyógyszert vett volna magának, a Ratha Játrára költötte a pénzét. So he really sacrificed his life. Igazából az életét áldozta. That's why he's like the first saint in ISKCON. Ezért őt tekintjük az And ISKCON első szentjének. We honor his, like Prabhupada said, we should honor his disappearance day like any great acharya. És Prabhupád kérte, hogy az eltávozási napját ugyanúgy ünnepeljük, mint más nagy ácsáriákét. And he wrote a letter, posthumous letter. És írt Prabhupád egy levelet már az eltávozása után. He couldn't really write it to Jayananda because it already left the planet. Nem tudta Jayanandának írni, mert már eltávozott. But he wrote it and he said, my beloved disciple Jayananda. De megírta és azt írta, hogy kedves tanítványom Jayananda. I'm so grateful for all the service that you did. Nagyon hálás vagyok azért a szolgálatért, amit végeztél. And I think that if you had any material desires, és azt gondolom, hogy ha voltak anyagi vágyaid, you went to the heavenly planets. Akkor a mennyei bolygókra kerültél. And from the heavenly planets you will go back to Godhead. És a mennyei bolygókról majd visszamész Istenhez. But he said, because I think you were a pure devotee, you went directly back to Godhead. De azt gondolom, hogy mivel tiszta baktá voltál, egyenesen visszakerültél Istenhez. So, you know, Jayananda was such a beloved disciple of Prabhupada. He was so humble. Jayananda annyira kedves volt Srila Prabhupádnak, és olyan alázatos volt, bármit megtett volna. He would clean the kitchen. Takarította a konyhát. He would go on Sankirtan. Kiment szankirtanozni. He would go get boga, beg for free boga from the vegetable market. A zöldségpiacon. The other thing I want to say, just very briefly, I know time's running on, but you know, it's amazing how the future generations, they've never met Prabhupada. Röviden azt akarom mondani, hogy milyen csodálatos, hogy a későbbi generáció, aki soha nem találkozott Prabhupáddal. And they're just giving everything to Prabhupada. És mindent adnak Prabhupádnak. And like here, I met this devotee Prema Moya. He makes the cloth out of, he weaves the cloth. Mint ahogy itt találkoztam Prema Moyával, aki ruhát sző. He's just one example of somebody who he told me that just by Prabhupada saying that he wanted us to make our own cloth, that he's actually doing that. Egy példa arra, hogy Prabhupád csak kérte ezt a dolgot, hogy készítsük a saját ruhánkat, és akkor ő ezt csinálja. And we have, when I was in Mumbai, you know, the Juhu Hare Krishna land. Amikor Mumbaiban voltam, Juhun, a Hare Krishna. It's so much improved from when Prabhupada was there. Annyi mindent fejlesztettek ahhoz képest, amikor Prabhupád ott volt.
the devotees that are running it, they never spoke to Prabhupada. És a bakták, akik működtetik, soha nem beszéltek Prabhupáddal. Same thing with Prayagraj, Ugyanez van where Prayagrajban, Prabhupada lived. It ahol was Prabhupada lakott. Allahabad at the time. Allahabadban. So they built this beautiful temple. Építettek egy gyönyörű templomot, three beautiful guest houses. 3 gyönyörű vendégházat. The Ganga, the Jamuna, and the Saraswati. They're called because it's a confluence. Úgy hívják őket, hogy Ganga, Yamuna és So the Saraswati. devotee that runs that, he won a gold medal when he was 15. A bakta, aki működteti, ő aranyérmes volt 15 éves korában. For being one of the top mathematicians in India. India legkiválóbb matematikusa. And so he came from a very respectable family. He went to IIT. IIT is the top university. Nagyon tiszteletre méltó családból származott, és az IIT-re járt, ami a legkiemelkedőbb egyetem. So now, you know, 50-60 years ago, Prabhupada couldn't get anybody from India. 50-60 évvel ezelőtt Prabhupádot senki sem segítette Now Indiában. all these incredibly qualified people are becoming devotees. Most ott vannak ezek a rendkívül képesített bakták, So vagy emberek, akik baktákká válnak. He's completely revamped Vedic culture in India. Teljesen újjáélesztette a védikus kultúrát Indiában. And also the Gauranga Prabhu, who's a very empowered disciple of Radhanath Swami. És Gauranga Prabhu, aki Radhanath Swaminak egy nagyon felhatalmazott tanítványa. 20 booklets which they distribute to other temples. Van 20 kiskönyvük, amiket más templomoknak osztanak. On proper practices of temple worship. A templomi imádat megfelelő gyakorlatáról. So this is all Prabhupada's amazing potency. Ez mind Prabhupád különleges hatalma. And Prabhupada was so clever that he wanted Jamuna to write that book, the big cooking book. Prabhupád olyan okos volt, akarta, hogy Yamuna írjon egy nagy szakácskönyvet. So Prabhupada, he wanted people to understand how great Vedic culture is. Prabhupád akarta, hogy az emberek értsék, hogy milyen csodálatos a védikus kultúra. Even the wonderful preparations, prasadam. De csodálatos ételek, a prasáda. So Prabhupada, he was so clever that he just wanted to flood the world with Krishna consciousness. Prabhupád annyira okos volt, el akarta árasztani a világot a Krishna tudattal. And we're all so fortunate. És mi mind olyan szerencsések vagyunk. You don't have to be a direct disciple of Srila Prabhupada. Nem kell Srila Prabhupád közvetlen tanítványának lenni. That anybody can associate with Prabhupada just by reading his books. Bárki társulhat Srila Prabhupáddal csupán azáltal, hogy olvassa a könyveit. And hearing his lectures, if you can speak English. És meghallgatja a leckéit, hogyha ért angolul. And studying Prabhupada's life. És tanulmányozni Prabhupád életét. I mean, I used to listen to Prabhupada's lectures 50 years ago. Én szoktam hallgatni Prabhupád leckéit 50 évvel ezelőtt. But now when I hear them, they're even more amazing. De amikor most hallgatom őket, még I csodálatosabbak. just see how he's such a genius. És látom, hogy mekkora zseni. So it's really important to, even when we were in Calcutta, I lived in Calcutta for a little while, I don't speak Bengali, but Prabhupada would give class in Bengali. Mikor Kalkuttában voltunk, ugye Prabhupád tartott bengáli leckéket is, de nem beszélek bengáliul. So we would all go to the class to hear the class, even though we couldn't understand a word. Mindannyian mentünk a leckéire, még úgy is, hogy egy szót se értettünk belőle. So Prabhupada's potency is great, so great that even if you hear in a different language you don't understand, you get some benefit. Prabhupád leckéi olyan csodálatosak, hogy még hogyha egy olyan nyelven is hallgatod, amit nem ismersz, akkor is olyan csodálatos. And there's one thing that there was a devotee called Bhagavat. There was a Prabhupada disciple called Bhagavat. Volt egy tanítványa Prabhupádnak, akit úgy hívtak, hogy Bhagavat. He was there when Prabhupada passed away. És ő ott volt, amikor Prabhupád elment. And when he came back, he said that Prabhupada's urine smelled just like sandalwood. És azt mondta, hogy Prabhupádnak a vizeletének olyan illata volt, mint a szantálpép. And Prabhupada was very humble. És Prabhupád nagyon alázatos volt. And Abhiram Prabhu, who was his nurse,
Abirán Prabhu, aki az ápolója volt, he was explaining how he had to bathe Prabhupada, everything. magyarázta, hogy hogyan fürdette Prabhupádot. Prabhupada couldn't look after himself. Prabhupád már nem tudott magáról gondoskodni. So he would clean all the private parts of his body. És akkor a testének ezeket a privát részeit is ő tisztította. And Prabhupada said, you don't mind Akkor Prabhupád mondta, hogy nem bánod, that you got to clean my body? hogy így meg kell tisztítanod a testemet. He was so humble. Annyira alázatos volt. Of course, Abhiram Prabhu, he said, no, of course we don't mind. We'll do anything for you. És akkor Abirán Prabhu mondta, hogy hát persze, hogy nem bánom, bármit megtennénk érted. And of course, when Prabhupada was sick, a lot of devotees, they were saying, I'd like to give my youth to you and trade my youth for your old age, because there's a story in the Srimad Bhagavatam about Yayati. És volt, amikor mondták Prabhupádnak, hogy odaadnánk neked a fiatalságunkat, hogy tud folytatni. So they would sacrifice everything for Prabhupada. Hogy bármit feláldoztak volna Prabhupádért. And so, of course, one wonderful thing here is that, you know, Prabhupada said 50% of his work was not completed. Hogy Prabhupád mondta, hogy a feladatának az 50%-át nem teljesítette. That he really wanted to establish farm communities. Hogy nagyon szerette volna a farm közösségeket megalapítani. So the devotees here, what you're doing is so important. Tehát az, amit itt csinálnak a bakták, az annyira fontos. And like Prema Moya, what he's doing is so important. Mint amit Prema Moya csinál, annyira fontos. Trying to, you know, establish an example for the world to see of how you're supposed to live. Példát állítani a világ számára, hogy hogyan kellene élni. Because even though in India we've got so many beautiful temples, mert Indiában van annyi gyönyörű templom, but still Prabhupada wanted us to show how you're supposed to live close to nature. De Prabhupád azt akart, hogy mutassuk meg az embereknek, hogy hogyan lehet élni természet közelben. So anyway, it's wonderful, this community, what you're doing here. Nagyon csodálatos ez a közösség, és amit itt csináltok. Prabhupád nagyon örülne. Srila Prabhupada ki jai. Prasadam is ready. Készen van a prasádam. We shouldn't let the feast get cold. És nem lenne jó, hogyha kihűlne a lakoma. And I don't see the sun. És nem látom a napot. Oh, prasadam is not ready. Kettőkor? Okay. We're going to do Pushpanjali, we're going to do Arti. És lesz Pushpanjali és Árati. Anyway, you're the boss, what do we do? We can just continue for another 10 minutes. You wanted to say something? I was just, I didn't want to extend this too long because I know there is other upcoming programs that are important. Can you speak up, Maharaj? But of course, when I was listening to all my godbrothers speaking, so many ideas were coming. When I was listening to all of the devotees speak, my godbrothers, I was getting so many thoughts that were coming to my mind about Srila Prabhupada. Hogy hallgattam, hogy az Isten testvéreim beszéltek, olyan sok gondolatom lett Srila Prabhupáddal kapcsolatban. I'll just leave you with a very strong message, which was an experience that I had personally had. Csak egy erős üzenetet szeretnék átadni nektek, ami egy személyes tapasztalatom. And devotees had asked Prabhupada, when you're gone, how can we associate with you? A bakták megkérdezték Srila Prabhupádtól, hogy miután elmész, hogyan tudunk vele társulni. And Prabhupada said, read my books. És Prabhupád azt mondta, hogy olvassátok a könyveimet. I'm in my books. Ott vagyok a könyveimben. And of course, Prabhupada also said his Bhakti-vedanta purports were his ecstasies in love of Krishna. Persze azt is tudjuk, hogy Prabhupád mondta, hogy a Bhakti-vedanta magyarázatai a Krishna iránti szeretetben való extázisai. So one day I was in my room in Chicago. Egy nap ott voltam a szobámban Chicagóban. And I spent about 17 years in Chicago.
17 évet töltöttem this was in Chicagóban. the late 90s. Ez a 90-es évek végén volt. And I was in my room and I was reading Bhagavatam. Ott voltam a szobámban, és olvastam a Bhagavatamot. And I was reading, just reading. It was going on for maybe a couple hours. I was just getting absorbed in Bhagavatam. Pár órán keresztül csak olvastam, elmerültem a Bhagavatamban. And then something mystical happened. És egy misztikus dolog történt. I was no longer reading the words. Már nem olvastam a szavakat. I was hearing Srila Prabhupada speak the words as I was reading. His voice came just like a recording. And this went on for some time. Hallottam Srila Prabhupada hangját, mint hogyha ő mondta volna nekem a Bhagavatamot. And of course my thought was, yes, Prabhupada is in his books. És persze, hogy erre gondoltam, hogy Prabhupada ott van a könyveiben. You don't believe me, I am in my books. És akkor így mondta nekem, hogy igen, hogyha nem hiszed el, látod, itt vagyok a könyveimben. It was such an experience, just reading but hearing Prabhupada speak the same words as I was reading them from the books. Olyan különleges tapasztalat volt hallani, ahogy Srila Prabhupada mondja ezeket a szavakat, ahogy olvasom a könyveit. And then it stopped. És aztán megállt. And that's the only time that experience. És egyetlen egyszer volt ilyen tapasztalatom. So it's just a message for all of us. Csak egy üzenet mindannyiunk számára. You want to associate with Prabhupada. Hogyha akarjuk Prabhupada társaságát. As Maharaj says, there are many ways, but the essence is read his books. Ahogy Maharaj mondta a szavaival, a lényeg az, hogy olvassuk a könyveit. And really try to understand as you are reading. És amikor olvassuk, igaziból próbáljuk megérteni. All of this is fundamental to our progress in spiritual. Mert ez mind az alapja annak, hogy megfelelően gyakoroljuk a Krishna tudatot. Prabhupada's book, he said, my books will be the law books for the next 10,000 years. Könyveim, törvénykönyvek lesznek a következő 20,000 évre. And that's not just a cliché that Prabhupada spoke. What he was saying is that anything we want to know and any problems we want to solve, you can find all the answers in my És ez nem books. csak egy klisé, amit Prabhupada mondott, hanem bármilyen problémával is nézzünk szembe, mindenre a megoldás megtalálható a könyveiben. Srila Prabhupada ki jai. I've also had that experience that Candramauli Maharaj just described. Nekem is volt ilyen tapasztalatom, amiről Candramauli Maharaj most beszélt. When reading Prabhupada's books, hearing Prabhupada speaking. Olvasni Prabhupada könyveit, hallani, közben Prabhupadot beszélni. Or sometimes coming across something that just from simple observation it seems contradictory. Néha, hogyha csak ezt így szemléli az ember, ilyen ellentmondásosnak tűnik. But then hearing Srila Prabhupada explain what it actually means. De aztán, ahogy hallja az ember Prabhupadot, akkor olyan, hogy így ő elmagyarázza. I just remembered one thing. Eszembe jutott egy dolog. When Candramauli Maharaj was speaking. Amikor Candramauli Maharaj beszélt. When I joined in Buffalo, New York, the devotee who had started the Buffalo Temple was one of the original devotees. Brooklyn? No, Buffalo. Buffalo. Az a bakta, aki a Buffalo-i templomot kezdte. And his name was Rupanuga Prabhu. Úgy hívták, hogy Rupanuga Prabhu. And Rupanuga Prabhu, he was affectionately known as the lion. És őt itt szeretettel úgy hívták, hogy az oroszlán. He was an old man. Idős ember volt. I mean, he must have been 30 years old. Már legalább 30 éves volt. And in our era, we always used to say, you can't trust anyone over 30. És ugye a mi korszakunkban ez volt a mondás, hogy 30 év felettiekben nem lehet bízni. But Rupanuga he always had this very strong and very profound countenance about him. De Rupanugának mindig ilyen nagyon erőteljes megjelenése volt. And at a certain point, Rupanuga was also a social worker, like I think Satsvarup Maharaj was a social worker. És Rupanuga is ilyen szociális munkás volt, mint azt hiszem Satsvarup Maharaj is. And Prabhupada told him, no, you keep going to work so you can use your money for the temple.
Prabhupád mondta neki, hogy tartsa meg a munkáját, hogy a jövedelmét a templomra tudja fordítani. And he had a wife and he had a small child. Volt felesége és egy kisgyermeke, But things were not going so well. de nem mentek túl jól a dolgok. So he decided that he was going to go to Buffalo, New York, Úgy döntött, hogy elmegy Buffalóba, New Yorkba, and start preaching at the State University of New York at Buffalo, és hogy az ottani egyetemen kezd el prédikálni, which was one of the most radical universities in North America at that time. ami akkoriban az egyik legradikálisabb egyetem volt Észak-Amerikában. And he said when he went there, all he had was his suit És mondta, hogy amikor oda ment, csak volt egy öltönye, and a small blue Bhagavad Gita. egy kis kék Bhagavad Gitája. Even if I'm not sure if blue Bhagavad Gita had been printed at that time. Nem tudom, hogy volt a kék Bhagavad Gita nyomtatva akkor. But he said he had his suit, he had a Bhagavad Gita, and he had a picture of Srila Prabhupada. Mondta, hogy öltönye volt, egy Bhagavad Gitája és egy képe Srila Prabhupádról. And this is practically 60 years ago in Buffalo, New York. Tehát ez 60 évvel ezelőtt történt Buffalóban, New Yorkban. Was an absolutely horrible city. Ami egy abszolút borzalmas város volt. And it's on one of the great lakes, and it's always terribly frozen in the winter. Mindig rendkívül hideg volt, fagyos hideg télen. And its economy was based on steel mills, so it was always filthy and polluted. És a gazdasága az acélművességre alapult, és mindig nagyon koszos volt. But Rupanuga went to the State University. Rupanuga elment az állami egyetemre. And he went to speak to the administration. És a vezetőkkel akart beszélni. And he told them, és mondta nekik, you should allow me to give Bhagavad Gita class every Wednesday night in the student hall. Hogy meg kell, hogy engedjétek, hogy minden szerda este Bhagavad Gita előadást tartsak a diákcsarnokban. And any person who comes and enrolls, if they attend the entire semester, you should give them 1/2 university credit. És hogyha valaki eljön minden előadásra, meghallgatja azt, akkor kell, hogy adjatok neki legalább egy fél egyetemi kreditet. And quite miraculously, the university administration said, okay. És csodával határos módon az egyetem vezetése azt mondta, hogy rendben. So Rupanuga Prabhu on his own, he started this Bhagavad Gita class. És Rupanuga Prabhu egyedül elkezdte ezt a Bhagavad Gita And előadást. he would cook some little prasad feast. Készített egy kis prasádam lakomát. And he would do kirtan for a little bit. Egy kicsit kirtanozott. Give a class on Bhagavad Gita. Tartott előadást a Bhagavad Gitáról. And from that class, so many devotees came. És ebből az előadásból olyan sokan lettek bakták. Prabhupada Swami came. Prabhupada Swami. Burijan Prabhu. Burijan Prabhu. Jagadish Prabhu. Bhagawan. Muktikesh and his brother. And Lakshmi Oni. And Krishna Bhamani. And Gunagrahi and Tejas, and so many devotees came, and Rupanuga Prabhu had a principle. You know, once the person stayed in the temple for about 6 months, he would send them out to open another center. Tehát nagyon sokan lettek bakták ebből az előadássorozatból, és Rupanuga Prabhunak volt egy ilyen elve, hogyha valaki már 30 napja a templomban lakik, akkor elküldi őt valahova, hogy nyisson egy másik központot. He said, but still he was there alone by himself. És ott volt egyedül magában. And he was in distress about his family situation. És aggasztó volt a családi helyzete. And he told me that sometimes he would sit in front of Srila Prabhupada's picture in his room. És mondta, hogy néha ült Srila Prabhupád képe előtt a szobájában. And he would just begin crying. És elkezdett sírni. And talking to Srila Prabhupada. És beszélt Srila Prabhupádhoz. And he said Srila Prabhupada's picture would speak back to him. És Srila Prabhupád képe beszélt hozzá. And give him inspiration and give him instruction. És inspirálta és utasította. Which is quite a miraculous thing. Ami elég csodálatos. And then the point that I wanted to make earlier. És amit korábban akartam mondani. When I moved from Buffalo to Toronto.
amikor Buffalo-ból Torontóba We had a költöztem. very, very, very tiny temple, Nagyon kis picike templomunk volt, and it was really overpopulated with devotees. és nagyon tele volt baktákkal. And when I first went there, I remember seeing a letter that was pinned on the notice board in the prasadam room. És emlékszem, hogy amikor először oda mentem, egy levél ki volt tűzve a prasadam szobának a falára, And it was a letter to Jadurani. a hirdető táblájára, és ez egy levél volt Jaduraninak. And Prabhupada was expressing his appreciation to her for assisting him in so many ways. És Prabhupád kifejezte, hogy mennyire hálás, hogy segíti őt, már hogy Jadurani segíti őt olyan sokféle módon. And Srila Prabhupada said in the letter, Srila Prabhupád küldte ezt a levelet. for the sake of the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Sri Chaitanya Mahaprabhu missziója kedvéért I'm prepared to go to hell 100 times, én kész vagyok akár 100-szor is elmenni a pokolba. as long as I can share Chaitanya Mahaprabhu's mission and bring people to Krishna consciousness. Csak hogy meg tudjam osztani másokkal Chaitanya Mahaprabhu misszióját, és az embereket összekapcsoljam a Krishna tudattal. Jai Srila Prabhupada.